Na hát, hello! Szép délutánt mindenkinek! Én Grace vagyok az Okami Show-tól, és én vagyok a Csillagok királynője, én leszek a mai nap házigazdája. Szia, Tancsona! Hát, rossz hírem van. A kólát már megittuk, kávé van, szolgált ki magad. Remélem hallatszódom, remélem mindent lehetett hallani. Ugyanis itt tartunk egész pontosan. Mi is történt az előző streamben? Konkrétan? Ez a srác, aki most itt fekszik előttünk, az eltűnt a picsába. Azt se tudtuk, hogy hova. Majd kiderült, hogy valószínű megszökött a nagyapjával, meg egy rózsaszín hajú cafkával együtt. Ó, köszi! Köszi szépen a visszajelzést. Nagyon jó, megnyugodtam. Volt egy Windows update, de most duplán figyeltem, hogy ne menjen el a hang. Szóval a kisrác az elszökött a nagyapjával együtt, meg a rózsaszín hajú cafkával együtt, akit csak Flowernek hívnak. És hát meghaltunk, de előtte megismertük Kaynek a történetét, annak, aki robotnak van öltözve. És hát ott egy elég szép fordulat történt, magát a fordulatot nem lőném le, de kaptunk egy kódot, amit én felírtam jegyzetbe. Nem tudjuk, hogy ezt most kell majd használni. Igyekszem vinni a sztorit. Annyi háttérinfó van, ami most már nem a múlt heti streamhez kapcsolódik, hogy és amennyivel hirtelen azt mondanám, hogy most el fogok tűnni, akkor ott egy olyan jó fél órás szünettel számoljatok, ami sajnos nem tudom mikor jön közben, mert ott van egy elintézd valam. Úgyhogy most kicsit ilyen rugalmasabb lesz a nap, hogy lesz, amikor így eltűnök, de az nem azt jelenti, hogy akkor ott le is áll a stream, hanem a stream ettől független futni fog és tartom. Most azért kezdtem korán, és úgy örülök, hogy végre összejött korábban a stream, hogy bele tudjunk vágni a sztoriba, és most tartani fogom magam ahhoz is a gyakorlatba, hogyha valami mondjuk nem megy harmadik vagy negyedik próbálkozásra se, mert olyan szintű a puzzle, akkor arra rá fogok keresni, és azt jelezni is fogom, hogyha ott van. Hogy eléggé az őszínűségre meg fairnessre alapozok. Nem tudok beszélni, szokásos sztoriban. Na de azt mondanám, hogy vágjunk bele. Most egész pontosan, ha jól emlékszem, 5 neki az endingjét szereztük meg, és aztán elindultunk jobb oldalon. Nem. Na, az már nem volt meg egész pontosan hely szerint, hogy melyik útvonalon indultunk most el, vagy jobban szóval idővonalon. Középen visszük a branchet. A kék és vörös ajtó közül választhatunk majd. Aha, jó. Nekem ez tetszik. Hát attól függően, hogy melyik rútot visszük, vagy egy rövidebb endinget kapunk, vagy egy hosszabbat több sztorival. Tehát itt úgy érzem, hogy valami karaktersztori lesz megint, egy ilyen hosszabb. Kíváncsi leszek, melyiket kapjuk, hogyan fog alakulni ez a sztori. De most egyelőre még ugyanaz a szitu. Sure was strong for such a little guy. I think that might be the virus's fault. It probably attacks the part of the brain that governs reason. Without anything to hold it back, his body was using every ounce of strength it had. Yeah? How do you know? Huh? Oh, well... How much do you know about this Radical Six? De jó X Luna, Jézus, te lehető legtoxikusabb shippeket keresed mi. Amúgy, most elgondolkodtam, de nem a te bejegyzésed miatt, hanem unblock valamin. Szóval, ugye azt mondja a csaj, hogy
melyik részét támadja az agynak ez a vírus, és így eléggé tájékozottnak tűnik. Viszont ahányszor Luna a közelünkben volt, és előkerült az egyik puzzle végén a széfből a jegyzet, ami leírja, hogy mi ez a Radical 6 vírus, vagy legalábbis egy ilyen pánikkeltő hír van azon a lapon, és felvető, akkor a Luna az mindig úgy tesz, mint aki nem tudja, hogy miről van szó. Hogy micsoda, vírus? Megölt több mint 100 000 embert? Mi vagyunk az utolsók? Ugyan. Én nem tudom, hogy mi ez a vírus, de hogy először találkozom vele. Mindig, amikor kiviszünk egy branchet, akkor ez valahogy felvetül, és a csajnak ugyanazra a reakciója. De amikor az a szituáció áll fent így az időségbe, hogy a srác, a kisfiú, akire elváltott a képernyő, az ugye kifekszik, és be kell nyomni adatóval, hogy ne ölje meg magát, akkor meg egészen informatívan le tudja írni, hogy hát amúgy az agynak egy bizonyos részét támadja meg, ami az okokozatért felelős, tehát és szerintem ez a csaj többet tud a vírusról, mint amennyit mutat. Ergo kamuzik, és valamit így nagyon eltitkol. Tudod, mi jutott eszembe? Én egyébként azon is lepődnék meg, hogy ha ez a csaj abban a gyógyszertárban dolgozott volna, ami még az előző játékban volt, a 9 Hours, 9 Persons, 9 Norths-ban, és esetleg, ha nem is így intentionally, de részt vett volna egy olyan, hát idézőjel szuperhős kifejlesztésében, ami az emberiség vesztét okozza. Itt ezek a teóriák azért jöhetnek csak szóba, mert a játék ehhez kötődik, meg szóval eléggé összetett és elbaszott világa van. Úgyhogy ez így egyébként elég érdekes. Én ezzel most eljátszom, gondolati síkon. Hogy a csajnak tényleg ilyen tudós beállítottsága van. És a papírja is ezzel kapcsolatos. Nem hiszem, hogy ő a mezei ápolónő. Szakasszisztens. Not much. Akkor miért meg a hangod? Probably know about as much as you do. Az volt a cikk, amiről beszéltem. De egy szépbe találtunk, vagy ha nem mi találjuk meg, más karakter találja meg, és hozzá link, hogy van egy ilyen Radical 6 infection spreads, cure continues to elude authorities. Jó a headline is amúgy. All I've seen about it is that newspaper article Sigma showed me. Nem tudom, mennyire vagy éppen őszinte. You'd better not be lying. Amúgy ezt a tesztartást se értettem benne soha. Az, hogy összeteszi a kezét, ugye résnyire kinyitja az alkütésén, nagyon ártatlanul próbál a Luna meghugyászkodni, hogy én nem tudok semmit, én ugyan már, nem, ez nekem gyanús. Amúgy, őszintén, hogyha esetleg kérdés lenne, hogy melyik karakternek az endingébe reménykedek, az övét például már tudjuk. Én remélem, hogy a Lunáét megkapjuk, mert az övé még ugye nincs meg. Ha megnézitek, Cloverét tudjuk, Dioét tudjuk, tehát a szőke srácét, meg Kayét. 3 karakterét, ami gyanús, mert azért nem tudom, hogy ebben mennyire lineáris a játék. Gyanítanám, hogy igen, aztán fene tudja. Lehet tényleg full random, hogy melyik karakter endingét ismered meg először, de aztán meg ugyanoda köt ki a történet, szóval ezt már felfedeztem a játékban. Game theory? Well, this is just a theory. A game theory. Ja, game teória. Amúgy esküszöm, én szeretem ezt az egész játék teória dolgot. Tehát nem tudom, ti hogy vagytok vele. Én nagyon-nagyon szeretek játékteóriákat felállítani. És szeretek beszélni is róla, szóval lesznek ilyen mini megállók, amikor csak így megállok teorizálni. Mondjuk ez hozzáteszem nagyon gyorsan, csak a fairness véget. Ez nem jelent egy kiskaput arra, hogy esetleg bárki lesz spoilerezze a sztorit, de hogy így
Szívesen ötletelek, meg ha valakinek szintén így ismeretlen a játék, mint nekem, akkor amúgy go for it, teorizáljatok velem. Gondoljuk túl együtt. Why would I lie about that? Hát nem tudom, mert hazudsz. Mert túlságosan összezárod a kezeidet és magad elé tartod. És eléggé mosolyogsz még, hogyha nem is úgy látsz, én ott ez a vonal így nekem mosolynak tűnik. I've seen other viruses that do the same thing. I was just making a guess. Honnan láttál te több vírust? Vegyük ezt szó szerint. So when Quark tried to kill himself, are you saying that was because of Radical 6 too? Magas ilyen. Yes. At least I think so. I think so. So what kind of virus is Radical 6? Jön a fő kérdés. I put the newspaper article out of my pocket and looked at it again. Na, nem mintha nem tudtátok volna, most lefelelünk szépen ebből a papírból. Everyone else crowded in. Look at this last line. Immediate quarantine of any infected patients is strongly advised. Ugye most abban az időségben vagyunk, ahol ma először fedezik fel a vírust. Luna az gyanúsan sokat tud róla, és most megy ennek a vírusnak a kibeszélése 666-odjára. Are you saying this is some kind of quarantine zone? Az a Radical 6 azt csinálja egyébként, hogy ugye az emberi agynak azt a területét fertőzi meg, ami az okokozatért felelős és többek közt a józan döntéshozatalért, szóval ennek következtében az ember látása beszűkül, és leszűkül arra a területre, hogy az ő lelke biztos börtönben van, a testének a börtönében, és meg kell ölnie magát ahhoz, hogy kiszabaduljon. Ami elég érdekes vírus, hogyha ennyire magas distress-t okoz, szóval hogy ilyen pánikot, elég magas pánikot keltsz. Én szerintem hihetetlen, hogy valaki kifejleszt ilyen vírust. Why not? They ran through what he told the rest of us in the lounge. Then you're saying the newspaper article was faked? But the virus is clearly real. That Adam machine told us he was infected with Radical 6. So, do you know how that thing works? I bet there's 1,000 ways to hack it. Zero Senior probably just programmed it so that it would spit out whatever he wanted. Nagyon van, Brad Pitt utánzat, hagyja el békén. Besides, there was something Sigma mentioned. Have any of you guys heard anything about any sort of viral pandemic? Nem válaszolnék a kérdésre. Well, no. Well, no. Detto. But I have heard rumors about a virus being used as a bioweapon. Virus being used as a bioweapon. What? Érdekes. What did you say? Alice, what the hell? Explain. Explain to me. As much as I would love to. I'm sorry. Kurva néni kéret már, mint Hapci. Time's up. Mi az, hogy time's up? Mindig ezt csinálja vele. Szia, Csúszi! Mizu! Meg hogy vagytok? Ez kimerett. Szóval miért van az, hogy amikor a játék belemenne abba, hogy milyen bioweaponről van szó most ugye jelen esetben, hogy a vírus bioweaponnek használják, és azt nem tudjuk, hogy ez milyen vírus, akkor így a játék nem az, hogy elmondaná az infót, hanem azt mondja, hogy bocsi, time is up, time to puzzle. Valahol szeretem is, meg utálom is ezt a taktikát, mert amúgy fenntartja a kíváncsiságot, de közben meg így. Ezért én a sztorit akarom, nem az, hogy time's up. Time? Hit the buttons on your bracelet. Oh shit. 5 minutes. Látod, Csuszi, idő van. Amúgy olyan rózsaszín szerintem ez a kiírás, majdnem mint a neved, csak ez sötétebb, ez magentásabb, a te neved meg rózsaszín. Bocs, fura hasonlat, de ezt mindenképpen akartam említeni. then we only have 5 minutes until the chromatic doors open downstairs.
Exactly. I'm sorry, but I'd really need more than 5 minutes to explain this. True. Jó, és ehhez mindenképp muszáj ilyen fura csuni biopózokat vágnod meg. Nem tudnád felvenni egy inget, miközben... Szóval érted? Na mindegy. Kit akarjuk? As if you tell us even if there was time, right? Or would I? Who knows? Ismerlek már téged. Mint rossz pénzt. Ha lenne idő, akkor sem magyaráznád. Fine. We'll deal with this later. Right now, we need to get to the elevator and head down to floor B. What are we going to do about Quark? I'll carry him. Are you sure? I can't just leave the boy here. Besides, if we don't have Quark's bracelet, there'll be one team who can't open their secondary door. Ezt szokták úgy írni, hogy ruha. Igen. A csajnak konkrétan, amit te most írtál, azt így megírnám in-game és az arcába tolnám. Egy nagy táblán. Hogy tudod, ezt van ez a szó, úgy szokták írni, hogy ruha. Én értem, hogy valakinek biztos ízlése, hogy kilátszik, ami kilátszik. De szóval, hogy valami egyedi design is abszolút tetszik. Tetszik, hogy próbáltak egyediek lenni, csak még az, hogy eléggé hiányos öltözetű a néni. Szerintem meg fog fázni, hogyha így folytatja. If that happens. They'll get penalized. Exactly. Very well then. I will carry Quark. I will be able to move much faster than Tenmyoji. Huh. You make a good point. Look, are you sure about this? Can I trust you? You have nothing to worry about. Érdekes. Fine, just be careful. Of course. All right, let's go. We're running out of time, people. Move! Jó van, move. As fines command, we began to run. The door opened and we spilled out in the warehouse. Amúgy írtam volna, hogyha a liszt esetleg már használatban van, és van egy plot twist, de... úgy érzem, arra még várni kell. Minden esetre jó lesz ez. Chromatic doors have opened. Ugyan jó. 5 minutes remain until chromatic doors close. Az már kevésbé. They're open. We need to hurry. Who's going to go in which door? What are our options? We're almost out of time. Pay attention. We've only got time to do this once. Just like before, there are only 3 possible combinations. Oké, mielőtt belemegyünk a combinationsbe, most kell majd választanunk ajtót. A zöldet én, ha nem baj, nem választanám, mert nem tudom, hogy ugyanarra a rútra ugyan visszavinne-e, de ha haladjon a sztori, vagy a piros, vagy a kék kéne, úgyhogy majd azok közül lehet választani, és ezt majd rátok fogom bízni. The options file laid out for us were the following. Option A, Clover and I. Parapet 10 to go through the blue door. Az úgy jó lenne Cloverrel és Tennel csapatba állni, legalább akkor Tent meg tudnám folytani, milyen lelépett le utól. Line 5, Parapet Dio to go through the green door. Kay and Alice, Parapet Quark to go through the red door. Option B, Clover and I, Parapet Dio to go through the red door. Ez viszont szarul hangzik, Clover még oké, de Dio-val egy szobába. Land 5 Parapet Quark to go through the blue door. Kay and Alice, Parapet 10 to go through the green door. Option C, Clover and I, Parapet Quark to go through the green door. Ez az, amit nem fogunk beválasztani. Land 5 Parapet 10 to go through the red door. Kay and Alice Parapet Dio
To go through the blue door. Jézusom, egy grészes tészta. Szia, velünk szoktak még bandai menő gyerekek? Ja, igen? Wow. Szia, Monyó. Látom, ha megjöttél. Kávéd van? A Tancsona már próbált lehúzni egy kólával, nem sikerült neki, mert nincs. Elfogyott. Autosztok. So, how do you want to pair up? I think the people who have the greatest disadvantage should get to choose. What do you mean? People who have 1 BP. Bassza meg. So you, Phi, Luna, and Sigma? Aha, tehát akkor 3-an tudunk választani, jó? Yes, exactly. All right then. Who do you want to go with, Alice? Anyone but Dio. Oh well. Ez egy love-hate relationship. I'd rather die than get paired up with that prick. Mondom én. Just anyone but him. Damn. That's a lot of hate. What did you expect? You betrayed me. Hey, I told you already. That was I don't believe you. What? You're telling me you trust him more than me? Anybody other than Dio could mean Quark, you know. You willing to pair up with him? He's asleep. I don't really think I need to worry about him loading. Hello. I glanced over at Quark. He looked tiny, cradled in Kay's arms, fast asleep. If I didn't know better, I'd think he was just a kid who tired himself out from playing too hard. Alright, bye. Nincsen kávém. Miért nekem nem lehet örülni? Mi? Az azt jelenti, hogy nem örülök nekem? Én mindenkinek örülök, aki jön egyébként. Akkor is, hogyha igazából csak rám néztek. Akkor is, ha beköszöntek, akkor is, hogyha van duma. Pont tegnap volt téma valakinél, hogy amúgy mit szeretek így a csatornáinkban, meg a chatbe. Ugye szeretem azt, hogy baráti társaság vagyunk. Szeretem azt, hogy mindenkinek megvan a maga zsanrája, tehát kétszer ugyanazt az embert nem igazán fogjátok itt látni. Sem ugyanazt a fajta ízlést vagy játékot, mert hát azért eléggé eltérünk. Ugye Okami a horrorral, Maszag a stratégiai játékokkal, én a visual novellel. Aztán mondod azt, hogy szeretem a szétcsatet, mert most értitek, főleg egy visual novellnél nem kell számítanom quick eventre, ide tudok figyelni, meg tudok állni bármikor, kvázi megállni veletek beszélni. És tökre szeretem, amikor így tudunk témázni. Mondjuk eddig emlékeim szerint nem voltak annyira nagyon mély témák, egyszer-kétszer úgy volt, de hogy ilyen könnyedebb a hangulat, és azt is szeretem. Mert szerintem pont ez az a könnyedebb hangulat, ami egy content creatornál számít. Meg az, hogy tud emberséges lenni, nyilván, az is egy szempont, meg több olyan faktor, amit nem is fejtegetnék szimplán azért, mert elmenne vele egy egész streamnyi idő. Képes lennék róla annyit beszélni, de ja. Lényeg a lényeg. Örülök neked, mindenkinek is. Én megköszönöm tényleg azt is, ha csak benéztek, vagy így hallgattok, tehát még csak nem érted, nézni se kell. Nekem az számít, hogy tényleg így vagytok. És szerintem, őszintén szólva, az már régen kibaszottul rossz, ha valakinek csak a számok számítanak. És az is megint más, mert ugye van, aki ezt megéltésből csinálja. Én nekem ez hobbi. Ugyanolyan hobbi, mint az írás, vagy az éneklés, vagy valakinek a bicajozás. Hát a vicces vagy, Kopi, holnap inkább maradj otthon. Keep calm and stay indoors. Erre nekem az a válaszom. Who do you want to go with?
Anyone other than Tenryoji is fine. My reasoning is the same as Alice's. He betrayed me last time. Well, I guess that's fair. If we want to honor Alice and Phi's requests, then we can go with any option besides C. So, A or B? Oh, hold on. You've got 2 other people with 1 BP. How about you, Luna? I don't really have a preference. Clover and Kay did betray me last time, but They both pairs now though. And since you're a pair too, there's no way you'd end up going through the same door as them. yeah. Alright then, Sigma. Oh well. Én vagyok a döntős hozó, nagyon jó. What about you? Let's see. Clover and I were a pair. That meant that I had to choose one of the 3 solos. I go through the blue door with 10. Go through the red door with Dio. Go through the green door with Quark. Ugye? A zöld már volt ezen a branchen választási lehetőség, ezért nekünk az utolsó opció az nem játszik. Az ott nincs. De átmehetünk a kék ajtón Tennel, vagy átmehetünk a piros ajtón Dio-val. Úgyhogy igaz, hogy nálam van úgymond a döntési lehetőség, de én ezt rátok bíznám. Ki legyen a randi jelöltünk? Kivel menjünk tovább, az öreg papival, vagy a Brad Pitt utánzattal? Első vagy második? Papival. Egy szavazat Tenre. Kék ajtóhoz. Többiek? Tiétek a döntés. Szívessetek meg, vagy ne. Szerintem úgy mind a 2 szíves. Tehát így bizonyos szempontból. Az egyik egy asszociálva, a másikat hagyjuk. Narcisztikus flagma ember, aki mindenkinek rosszat kíván, aki hazudik, aki képes ölni. És nem másodért, hanem magáért. Egyértelmű, a kenyeres Jánosabb Brad Pitt. Jaj, ne. Jézusom, mondja, ez szörnyű volt. Elkezdte. Amúgy nyugodtan. Szerintem még jól is fogom magam érezni. Lol. Szóval egy szavazat eddig Tenre, egy szavazat eddig Dio-ra. Táncsolá, itt a lehetőség, itt a payback time. A kávézásért. Választhatsz Ten vagy Dio. Ten? Jó. Hát akkor nem tudom, még valaki bárki szeretne hozzászólni a szavazáshoz, még azért hagyjuk egy nagyon pici időt. Eddig viszont akkor Ten vezet. Az öreget azért bírom abba, hogy ő olyannak tűnik nekem, aki csak egyszerűen védi azt, amilyen van. És egy eléggé megtört lélek, szóval neki biztos valami emotional heavy sztoria lesz. Ilyen nagyon szomorú és összetett. És Dio-nak már ugye tudjuk a sztoriát, Quarknak nem. Illetve Tennek se tudjuk még, csak azt tudjuk, hogy ők rokonok, szóval Quark az Tennek a unokája. Azt már párszor szágba rágta a játék. Hát egyet remélek, hogy nem kell ezt egyik endingbe se végignéznem, hogy a gyerek meghal, bár azt nem tudnám viselni a szívem. Vagy hát nyilván ettől független lesz, streamelem az egész játékot, de az valahogy nagyon ütne. És erre úgy érzem, nem vagyok felkészülve. Akkor is, hogyha esetleg van esélye, hogy van, vagy lesz ilyen. Na, közben úgy látom, hogy nem akar még esetleg más hozzátenni, úgyhogy jó van. Köszi a szavazatot, srácok. Ten nyert, úgyhogy átmegyünk a kék ajtón, ami középen van Tennel.
Take 10, so we go through the blue door. Me? But I picked betray last time. Exactly. So I just make you pick a lie this time. Well, I guess I should say you won't have a choice. Is that so? You mind telling me how you'll do that? I'd love to, but we don't really have time. Ask me again later, okay? Fine. You're on. So we're doing option A. That means Luna, Dio, and I will go through the green door. Which leaves the red door for Quark, Kay, and me. Any objections? Good. Let's go. Listen, take care of Quark, alright? You needn't worry. I'll watch out for him. 10 seconds remain until De imádom ezeket a szópainokat. close. Lőd nyugodtan, amúgy én is imádom őket. Szóval nyilván meg fogom rájegyezni, hogy szörnyűek, mert amúgy némelyik tényleg az. Ez a nem gondoltál volna rá, hogy egy adott szó ugye másként is felhasználható. Itt nálam inkább erről van szó, de szóval, hogy lőjed őket nyugodtan. Én szeretem a szópoénokat. Mert az intelligenciai szintjéhez társítom, ami ilyen magasabban fekvő az átlaghoz képest. Valahol átlagos, de valahol azért tényleg kell egy bizonyos intelligencia, hogy a szavakkal tudjon játszani az ember, és okosan ellőni őket, időzíteni. A másik, amit szeretek egyébként, hát... Egyébként így a sötét humor is, csak azért hezitáltam, hogy ezt megosztam, mert ugye a fekete humor az jó tud lenni, viszont nem feltétlen streambarát. De tekintve, hogy igazából marhára egy plusz 18-as játékot viszünk, ami azért plusz 18-as, mert haláljátszva van benne, meg vér, meg stb. Violence. Nagyon lightosan jöhet szerintem ez is. Csak annyi, hogy nagyon diszkréten. Na jó van, hurry up. The door's closed. Right. I'm going! With only seconds to spare, we dash through the blue door. 2, 1, 0. Közben szólt a karma. Ugye most már picit többen vagyunk, szóval ezt elismételném, hogy stream elején hangoztattam, vagy kiemeltem egyszer, hogy előfordulhat az, hogy nekem egy körülbelül fél órára le kell lépnem. Mert közben jön még egy dolog, amit nem oldottam meg, és nem tud várni. Úgyhogy én azt mondanám, hogy egy gyors fél órára én eltűnök. A streamettől független futni fog, nem hagylak titeket cserben, illetve biztonságmentést is készítek. Úgyhogy használjátok ki, ne gyújtsátok fel lehetőleg a csatet, és visszatérünk hamarosan. Úgyhogy be right back!
Na, vissza is tértünk, bocsánat a hosszas szünetért. Fú. Tetszik az, hogy tetszik az, hogy visszatérünk. Mi ez a többes szám? Miért? Hány rész van egy klónsereg? Hát... Sokan vagyok. Szerintem ezzel mindent elmondtam. Na, szia Bunyip neked is. Üdv itt. Hát azt hiszem a legjobb részhez értél be, ha még itt vagy. Ha meg nem, akkor azt is köszönöm, hogy benéztél. Nagyon drága vagy. Folytassuk, azt mondom. Chromatic doors closing. Lehet, hogy azt mondanám, hogy a legjobb részhez érünk én szerintem. Nem tudom, mi fog rám várni, vagy milyen puzzle, de remélem, hogy nem olyan agybeteg, mint az a dárszos volt. Nekem a top PTSD-m van kb. Free doors. Jé, tudsz számolni? Free doors, which one should we take? That seems like kind of a silly question. I mean, they're all locked, aren't they? How can we go through any of them if they're locked? This thing here's got a lever on it. Maybe that does something. Why don't you pull it and find out? Mind a kettőtöket kinyírem, amikért legutóbb leléptetek. Itt hagytatok minket megrohadni, ne. Tudjátok mit? Meghúzom majd éneket. Szeretem ezt a zenét, amilyenkor van ilyen kis csilles. Oh hey! Look like one of them opened. Please no! No darts puzzle! Ugye? Az, hogy megviselt téged. De engem is. Tehát, hogy ezt a hülyeséget, hogy dobd ki nehezített pályának 91-et úgy, hogy van 3 különböző szín, és mindegyiket egyszer érinteni kell, és csak egyszer érintheted. A legkreatívabb és egyszer a legostobább ötlet, amit így lehet kombinálni, főleg nehezített pályán. Nem szeretem. Van logikája, de nem szeretem. But only one. There is only one door. Why's that? They're probably telling us we should go that way. Might as well then. Pack. Mi ez a pack? Ez Pac-Man? Oh, hát ez eddig elég uncsi szoba, de jól néz ki. Legalább egyszerű lesz? Úgy emlékszem, már voltam itt egyszer játszani. So, this is the exit. Nothing. Loctite won't even budge. Hogy igen, van egy olyan, hogy Loctite, az egy ragasztó. Haha. So, what the hell is this place? The door said P-E-C. PC. Akkor ez a PC? Guessing it's not for working out, though. It looks like it's probably an acronym or abbreviation or something, but for what? Prepared emergency chocolate? Private ecclesiastical commode? Oh, wait a sec. Meg van olyan, hogy ragasztó és flex tape, ez így van. Ezt a flex tape-et fogjuk ezen a kettőn használni, őket megkötözzük, meg kivegyünk a játékból, és kiszabadulunk, és megnyerjük. Ez a master plan. Amúgy csak szerintem tűnik úgy, hogy Kláver olyan, mintha meglepődve Ten szemeibe nézne, mintha Ten egy ilyen nagyon deep dolgot mondott volna. Mi van, hogyha Ten most árulta el Klávernek, hogy szereti őt? Tudom, lassan olyan szörnyű vagyok én is, mint Dungeon a sípekben. Szia, Drew! Mizu! Hogy vagy? Rendbe jöttél? Rossi, szappan opera. Oh yeah. Amúgy igen, esküszöm. Tényleg olyan
Tegnap engedtek ki. Fú, basszus, akkor szépen benn voltál. Ez ilyen hosszított kör volt, vagy így ennyi volt a fix? Nem tudom, hogy erre mennyire lehet fix, de az a fix időintervall, amit bent kell maradni. Hogy bírod? Mondták valami olyat, amit megoszthatsz, és meg szeretnél? Vagy nem nagyon akarsz beszélni róla, mert nekem az is oké, csak... Na hát ezért... Érdeklődöm kedvesen. There's a manual here. Hát mi? Használat utasító, hogy hogyan is a két szekrényt, vagy mi? I think it explains what this room is for. Jött ment, azt van, nagyon látok ilyet, ismeretlen kórokozó. Ismeretlen kórokozó? Ez azért szép. Hát, nem irigyellek. Gondolom így akkor nagyon sok megoldás sincs. Élsz tovább, azt majd lesz vele, hogy... Jep. Aha. Mondjuk az öreg kicsit ilyen Rick-hez. Rick Sanchez hangulattal van külsőleg, aha. Amúgy eléggé ilyen Casanova stílusú. I don't know. Érdekes. What's it say? Hold on. Azt nem kéne úgy kérdezni, hogy what does it say, vagy what's it saying? Na mindegy. This Elengedem. facility is pressurized, maintaining much higher air pressure than the surrounding environment. Airborne viral contagions. What? Quiet. Keep reading, Clover. Kb. Bár... 5 napi adag antibió, meg liternyi szteroid elég gyorsan helyre rakott, de ők se értették, mi van. Végképp én, de mindegy, semmi bajom nem lenne egy hét után, szóval GG. Na, erre mondják, hogy GGVP. Good game, well played. Örülök annak, hogy jobban vagy, meg hogy itt vagy. Pozitív meglepi számomra. De hát azért képzelem, én se érteném, hogy mi van. Szedem a szárt, herrak, ezt nézek, hogy oké, herrak, de hogy így. Néha úgy érezném azt a szituációt, amit el lehettél, mint hogy ilyen rossz álom lenne, vagy nem tudom ezt így helyesen jó mondani. Na, olvas tippen, Cájha. Airborne viral contagions have necessitated this step, which is intended to prevent contamination of the installation. Ezt nekem kétszer kell olvasom, hogy felfogjam, annyit mond. Airborne viral contagions have necessitated this step, which is intended to prevent contamination of the installation. Tehát kint elég ez arra kell lapozni, hogy tényleg valami fertőző dolog van. És itt magasabb a légnyomás, mint odakint. Ajaj. Érdekes a szitu. Jó látást kaptam, de már jó közvetbe tartozom, azért mesélyen lehet, remektem volna picit. Kicsit. Azt megértem. Egyébként elfügg az ellátástól is, hogy az ember mennyire tudja ezt átvészelni, túlélni. Meg amblok a felfogását is formálja, én szerintem, hogy milyen ellátásban részesül az adott ember. Airborne az egy jó zenek. Te vagy a vezetője? Fogadjunk, úgy nézel ki, mint a TEM. És te vagy ennek az Airborne mannának a vezetője. Így frontembere. All persons wishing to exit the facility must do so through this pressure exchange chamber. Once the chamber has been sealed, the pressure can be lowered to match the surrounding environment. Before the PEC can be depressurized, all occupants must be wearing level A hazmat suits to prevent infection. The PEC will not function unless all occupants are wearing appropriate protective equipment. Whoa, what's going on? Are they trying to say the air out there is full of some horrible virus? I
has to be Radical 6. Oh man. And that newspaper article was true. Several long moments of silence crawled past. Na, ez akkor szerencsére. Nem, tényleg van olyan együttes, hogy Airburn. Úgy hallottam így névleg. De nem néztem utána soha. Szerintem iszonyat szerencse, meg fontos, hogy szimpatikus legyél a rendszernek. Aha. Mert azért lehet a őket, ugye? Hát, mindent értek. Mindent értek. Several long moments of silence crawled past. Rájöttem, hogy elrontottam a szót. The three of us just stared at one another, our minds working to make sense of this new information. Eventually, Clover shuffled to one of the lockers and opened it. Oh, Is this one of those hazmat suits the manual was talking about? gondolom. Yeah, I figure they are. We won't be able to get into a pressure exchange thing unless we get those on then. Getting that room to decompress is the only way we'll get outside. So where is the actual decompression room? Have a look. See that lift over there? Oh yeah. Jó hangja van. This room is divided into two floors, upper and lower. We're on the lower floor right now. Earlier we were on the upper one. This is the actual pressure exchange chamber. No good. This one's locked too. One open. Okay, it's probably pointless, but humor me on this. Let's go put those suits, come back here and try the door again. Maybe, just maybe, we can get out. Well, it does seem like that's how this thing is supposed to work. But do you really think it'll be that easy? It's hard to believe Zero Senior would make that big of a mistake. Well, let's have a look around anyway. Maybe we'll find something about that virus. Yeah, good idea. What are we standing around for then? Get to it. Most jön a kedvencünk. Hallod, már itt is ez a nyomorék nyúl van? Tancson, vidd el innen ezeket a robot nyúl AI-okat, mert agyhúgykövet kapok tőlük. Miért van itt is egy nyúl? Mi ez? Kinek az ötlete volt? Jézus, ez közelről még csúnyám. Hey Luke, it's Zero Junior. It's only a model. Haluzik a kari. Reméljük. Jó szar halucinációja van amúgy. A model? Yeah, a fake replica, not the real thing. Why would they put a model of Zero Junior in there? He's just screwing with us. Bastard. Úgy lesz, gondolom én is. Bastard. Hogy néz ez ki? Pici füle van a testéhez képest, az egész teste úgy néz ki, mint egy hörcsögé. Elég ijesztőek a szemei, és mindig félek, hogy rám fog nézni. Ijesztő. Nem ide akarok nézni. Ott. Jó, nem téged akarlak nézni, hagyjál. Hey, did you use this panel on the door? Do you know what it does? Go ahead and touch it. I doubt it will do anything. What? Why? Before entering the decompression chamber, please put on your viral protection suit. Értem. Failure to do so will prevent you from entering the decompression chamber. Ez legit. See? Mindent értek. Kéne a rucika. Oh, itt egy doboz. Hey, it's a cardboard box. Csomagom jött. This all junk.
Nothing useful in there. It won't open. Is it locked? Yeah, looks like it. Jó napot, DP-nél! Locker door. Fittingly, it appears to be locked. Úgy harmadjára is rátok kapogni és kiír valami vicceset. Nem, ugyanezt írja ki. Ez is szára van. Shit, it's locked up tight. What are you trying to do? Use X-ray vision. Aha. Na jó, itt hagyjuk a szekrényeket. Mert kíváncsi vagyok, ebben tényleg abszolút semmi nincs. Cardboard box filled with junk. This is usually the case with junk, none of it looks useful. Jó, akkor hagyjuk a dobozt. We tried. Sejtettem, hogy itt lesz a real deal. Is that a barometer? Ha most a magyar orvosi rendszerről beszélgetünk, 3 napig voltam egy nyílt törésemmel. Majd hazaküldtek, mert nincs különösebb bajom. Majd egy hónap múlva visszamentem gipsz szedésre. Jézusom. Hát... Én igyekszem azért pártatlan maradni. Annyit tudok távolban lehet hozzátenni, hogy mondjuk azt, hogy tényleg nem azt az ellátást kapja az ember, amit ugye várna. És itt még csak nem is nagy képüsködők, hanem úgy tényleg várna egy... én nem érzés részről tudnám ezt megközelíteni, meg empátia részről is. Hogy valakitől legalább empátiát várnál, de nem kapod meg. Egy kicsit így megnyugtasson, mert ugye az lenne a lényeg a nagy marketingben, hogy legalább bízzál abban, aki kezel téged, de bízni se tudsz nagyon, mert a legtöbb olyan nagyon savanyú emberke. Korlátozzák is őket, meg korlátozzák a te hozzáférésedet, szóval kb. Hogyha el is érsz egy dokit, vagy bárkit, az nem feltétlen fog neked olyat felírni elsőre, ami működőképes. Nem feltétlen fog neked segíteni abban, ami ténylegesen a bajod. És, hogy mondjam, az engem inkább elkeserít, meg elszomorít. Én 2 héttel ezelőtt voltam házorvosnál, hogy fulladok, hazaküldött, hogy köptető, mint a tévébe. Rá egy héttel sürgősségim volt. Az kemény. De elengedtem, nem biztos, hogy jó egy orvosnak a túlzott empátia, mint my honest opinion. Hát az is true ilyen. Ahogy keverem néha szimpátiával. Szóval nem úgy értem, hogy sírjon veled, de hogy valahogy arra tudnék gondolni, hogy ilyen az ember azért nem is szívesen megy orvosra. Persze, hogyha eltörik a bokád, akkor se szívesen mész. Mert ott biztos vagy benne, hogy valaki tapizni fogja a bokádat, ugye nem csak eltörte, de még rá is nyom, hogy nézd, hogy tényleg eltörötte, meg is röntgenezi jó esetben. A rosszabb esetben hazaküld azzal, hogy jó van fiam, befáslizzuk, szedjél le slepítót, azt majd elmúlik. És ezzel azt akarom csak hangsúlyozni, hogy szerintem, ha már mindenképpen szükséges, hogy elmenj orvoshoz törött bokával, vagy bármivel, tök mindegy, most mi bajod van, ez csak egy példa. Az lenne a lényege az egész ellátásnak részben, hogy kicsit encourage-olja ezt, hogy bátorít arra, hogy te tényleg menj el, ha bajod van a helyet, pont annak az ellentétét látom, hogy eléggé elbátortalanítanak attól, hogy menjél. Ezért van az, aki nem is megy. Sőt, van, aki olyan szintű félelmet, meg undort fejlesz ki emiatt magába, hogy egyszerűen már ránéz távolból a kórházra és elfintorodik. És meg is tudom érteni, szóval látom én itt az összképet, csak egyrészt nem is akarok mélyen belevenni, mert azért itt szeretném ezt viszonylag egy diszkrét chaten tartani, meg diszkrét beszélgetésnek, de tényleg tudom, hogy mi a szitu, és ez mondjuk azt, hogy engem is elkeserít azért. Szóval nem ezt várnám, hogy
hogy nem kapsz konkrétan normális ellátást, és kb. Még kórházba is kötsz ki rá, amiatt, mert nem kaptál megfelelő ellátást. Tényleg sajnálom. Viszont örülök annak, tényleg, hogy jobban vagy. Most már. Bocs, amúgy, hogyha zörgök itt a háttérben, van édességem is, ezt így. Most eltüntetem, de nem hallottatok semmit, nem láttatok semmit. A játékban található vírus is elég gyorsan gyógyítható kamillateával. Ez így van. Én a levegőben terjengő vírusos fertőzésre a jeges borogatást ajánlom. Egyébként a kamillatál csak inhalálásra. Hát majd elmúlik. De hát hagyjuk. Meg szerintem amúgy már a témát is már. Azért. Pihozás sem nem utalóra. Az még tetszik. Mai napig van, azt hiszem, egyébként pióca kúra is. De hát szerintem inkább ilyen nagyon specifikus helyeken, már nem feltétlen mondanám, hogy orvosnál láttam vagy hallottam. I once ordered from DPD and thought it was someone else and went down to my trusted deer-hand-legged friend. The delivery guy's head was as red as DPD's. Na várjál, elolvaslak még egyszer. Tehát bennetében DPD-től. Azt mondod, hogy totál más jött. Kit érte ezt a deer-hand-legged friend alatt? Valami ősz típus, ami ott Japánba honos? Vagy valaki rá ki szereti az őzeket? De értem a lényeget. Tehát, hogy te azt hitted valakire, hogy a futára, hogy teljesen másod, közben meg csak csomagot hozott szerencsétlen. Ezt jól sejtem amúgy, hogy még a magyar éveid alatt volt? Vagy már azon kívül? Dirpicsa... Jaj! Lol. Egyelek meg! Te haláli vagy. No Hungary. Tehát ez akkor Japánban volt? Vagy Magyarországon? Én úgy sejtem, hogy Magyarországra utalsz. Javíts ki, nyugodtan. De most érted, de nagyon nagy forma vagy. Ja, Japánban volt, oké, köszi. Elképzellek, hogy így lemész őzikés pizsomába, rajta a kék alapon a mosolygós kis őzikékkel. Esetleg még ráveszel egy őzikés kezes lábast is. És akkor így ajtót nyitsz a DPD-nek, hogy hello. És aztán amikor mondja, hogy itt kell aláírni, mert csak csomagot hozott, akkor meg így bólogatsz, és ahogy mozog a fejed, vele együtt mozognak a kezes lábasnak az agancsai is. Valahogy kinézem belőle. Felveszel egy egész őzet azért, hogy üdvözöld a futárt. Hát mit nem mondjak? Van stílusod. De végül is, amíg nem a ollókezű Edwardnak öltözöl, és úgy nyitsz ajtót, addig nincsen semmi probléma. Lehet más esetben a futárt már elijesztetted volna.
Is that a barometer? Needles in the middle. It says it's 1.5 atmospheres. That must be the normal pressure for this building. Remember it said something in the manual about the pressure in here being higher than the pressure outside. Aha. Úgyhogy ennyi. A barometer. It says the pressure is in here is 1.5 atmospheres. Jó. És fenn mi van a puzzle roomban? Nézzük meg. Everybody on? I'm good. Jó van. Amúgy ott van egy kód, nézd. Fel kéne ezt írnom magamnak valahová. Még ahogy szólsz, hogy legutóbbi stream óta bevágtam csak mindent a fiókba. Azt mondja... 251 13 ott lát, itt lent van még valami, reméljük nem. Szóval valami számláló. Nem is te lennél. No good. It won't open. It's locked. Looks like it, but I don't see a keyhole. There's no keyhole, I don't think we can open it. You're right. Yes, we might as well leave these suckers alone for now. Ez kinyílt. One of those protective suits. If we put this one, we should be able to get into the decompression chamber. Well, let's do it then. You managed to get it on? Yeah. It's a little big on me, but I think I should be okay. I'm ready to go. Good, should we go then? Might as well. Van itt még valami, ami worth mentioning, mert azért van itt még szekrény. Mögöttünk amúgy csövek is vannak. Pipes, nothing suspicious here. Safe. This is the safe, right? Yeah. It's just the ones I saw in the AB room and the infirmary. I would look questionable in a Pikachu onesie, especially with my bird and the sunglasses I wear most of the time. Oh lol. So we just type a password in here and it should open. Everything else looks the same. Jelenleg ez még nincs meg nekünk, nem tudjuk megfejteni. Van egy asztalka. This is the manual I was telling you about. Remember I read it to you? Oh, you mean that thing about how we had to wear the protective suits to enter the compression chamber? Yeah, well, there was another piece of paper in there. It has some kind of drawing on it. You have found an instruction manual for the outside of the pressure exchange chamber door. You can view it in the archive. Okay, show me. Part of the seat is torn. Oh. This is a chair, right? I'd call it a bench. The csillag. Ezt felrajzolom, gyerekek. I have a Pokeball pillow. Oh my god, a Pokeball pillow. Lerajzolom ezt a mintázatot, amit itt látok. Ott egy trapéz, alatta egy nyíl, aztán egy henger, aztán két háromszög, ami egy rombuszt alkot, egyetágú csillag, illetve két szemmel, egymással szemben néző háromszög. Gyakorlatilag, sőt, akár egy homokóra is lehetne. Jó van. Same difference. You put your butt on it either way. Anyway, you see these symbols on the top? 6 of them. Maybe it's a clue. Maybe. There are 6 symbols on the bench, drawn in yellow. Okay. Megjegyezzük. Annyira is van egy jó poénom, csak nem szeretném
Nem szeretnél ellen? Aj, Isten. Aj, faszom. Nekem már ez is poén. Szó. Fasz meg. Ezt én nem ittam ma eleget. Iszok vizet szerintem. Fú, bazd meg. Kezdődik. Na, nézzük meg ezeket a szekrényeket is. Itt van open. No, okay, hold it here either. So we can't open it. Oh, kinyílt. The protective suit keeps viruses and stuffs out. Looks like there's a bunch of them. I still can't believe it. How can the wall outside first be infected with some virus? Yeah, it's too horrible. I hope it's not true. It can be. Well, I think Zero Senior just put this here to mess with us. I hope you're right. Térsekerúti van. A set of protective clothing to prevent viral infection, de csak 6 ruhát látunk. Jó. És 5 várját, és nézzük meg az e-pipe, és ő itt, mi van itt, egy puzzle van. You think we're supposed to sit on the stool? What's going to happen if we do that? It will go round and round and round and you will get dizzy. Aha. You spin me right round, baby, right round, na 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 na. Ez eszembe. I'm just messing with you. You see how there's a sort of panel thing here? I think it's just this machine is some kind of scanner. If I'm right, maybe it can tell you if there's anything wrong with your body or something. Really? I don't know. Just seemed like maybe that's what it was. Large machine. Well, this is the machine, I guess. I can't find a power button. Me neither, but there's a cord coming out of the back. See? That's a USB cable. You think we're supposed to plug it into something? Maybe. This appears to be the main body of whatever this machine is. It has a USB cable coming out of the back. De ezt nem tudom ehhez hozzákötni, vagy nem így működik. I wonder what these are about. Do you think they mean something? Megnézhetjük. Ezt is valahogy felrajzolom magamnak, sőt, inkább azt csinálom, hogy kiscreenshotolom, azt nekem lementi a gép, és akkor problem solved. De úgy nem lenne... Ja. Értem, ez hozzá van. Forrasza, az nem kihúzható kábel. Hát elég érdekes, hogy ezért csak úgy itt van egy gép, egy USB kábellel, gondolom akkor ehhez kéne valami eszköz. Amúgy mögöttünk csak a kijárat van, de azt nem fog kinyílni. Mindent megnéztünk apparently. Ott jöttünk, bocsi, nem ezt akartam, ott jöttünk be. Hát akkor menjünk le. I wonder what these 5 cylinders are about. Press the triangular buttons above and below the column to change the image. Change all 5 images as appropriate, then press the yellow button on the right. Right, let's do this. Próbáljunk meg balról jobbra haladni. Először egy trapéz.
Aztán ez a szimbólum, aztán egy nyíl. Ja, várjál, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aha, tehát nekem 6 ilyen ábrám van. És csak 5 lesz, jó? Basszus. Bocsánat. Akkor nem fogok túl sokat próbálkozni vele, de azért megpróbáljuk. Amúgy ez érdekes. A vicc, hogy egy csillag is benne van. Amúgy. Lehet, hogy a trapézzal kell kezdeni, és a nyíl csak egy clue. Abban az esetben, hogyha a nyilat kivesszük, a rákövetkező jel a csillag lenne, utána henger, utána ez. Bár elég érdekes. Megpróbáltunk fordított logikát is alkalmazni, hogy őt ide tesszük, őt ide tesszük. Hogy miért? Azért, mert fordított logikát fogunk most alkalmazni. Vagy ismétlődő mintát? Nem, az ismétlődő se tetszik neki. Akkor visszafele haladva fordított, háromszög henger, csillag. Nem tetszik neki. I don't get it. Azért már hardon vagy. Megpróbáljuk hardon először. Amúgy 5 szám is van, de nem hiszem, hogy ez sokat hozzátesz. Hogy lehet, hogy ez súgó akar lenni? És balról jobbra kéne néznem ezeket a szimbólumokat, amiket felrajzoltam, meg ezeket. Mert azt, akkor azt mondaná, hogy azt a rombuszt vegyem elsőnek. Az 5. szimbólumom a henger. Volt szalő, akkor marad. Ha a legelső szimbólumot nézzük, az egy trapéz volt. És a 3. szimbólumon pedig egy nyíl. Nem. Pedig amúgy a logika az amúgy tökéletes lett volna egy ilyen játékhoz. Hogy az orr előtt van megoldás. Mondjuk a homokóráról az a sztori jutott eszembe, mikor óvoda általánosban elaludt a gyerek az udvaron. Körberaktunk a pólójára a homokot, majd oda ment a tanárhoz és sírva elmondta, hogy Abó néni, homokot hány. Egyrészt jó prank, másrészt valahol gonoszak vagytok. Másrészt meg el tudom képzelni ezt a rémült arcot. Már nem is rémült, azt a megszégyenültet, hogy homokot hányt. Szegény. Ezek jó sztorik. Fú, nem. Most egyébként ugye a hard settingben van a puzzle, és azért van hard settingben, mert akkor elvileg kapnánk egy plusz story elemet, ami inkább tényleg csak egy ilyen leheletnyi kiegészítés. Viszont az a szitu, hogy nincs teljes mértékben már ötletem, hogy ezt így hogyan tudnám megfejteni. Nézzük meg azt a... Nézzük meg ezt. 1, 2, 3, 4, 5, 6. The 6 symbols on a bench drawn in yellow. Ez tökéletes. Amúgy lehet így kéne haladnom vele? Vagy őt kivenni és így sorba haladni? Megpróbálhatjuk a nyilat kivenni, de nem sokat fog szerintem változtatni a szitún.
Nézzük, nézzük. Hello! Szia, Gadzó! Mizu. Press triangular buttons above and below the column to change the image. Change on 5 images as appropriate, then press the button on the right. Aha. Na, szóval, ha így most nem balról jobbra, hanem balról lentre haladok, akkor kellene egy trapéz, kellene egy hengerő, akkor marad. Az nyilatát ugorjuk. Kellene egy háromszög, egy csillag, meg ezeket nem tetszik neki. Mert most rájöttem, hogy a próbálkozásaimat nem kellene nagyon behatárolnom számokkal igazából, amíg van ötletem próbálkozok, hogyha nagyon nincs, akkor azt mondom, hogy majd az internet megsegít bennünket. De alapból. Most van egy halovány ötlet. Ez a naívabb ötlet, de hogyha sorba megy az ember, akkor nem tud össze valamit elérni? Nem feltétlen. Manyóhoz lenne egy kérdésem a sztoria után, szóval Isten szeret téged. Azt mondom. Az internet szeret engem. What am I supposed to do with these 5 symbols? Hát kirakni őket, gondolom. Ott egy kulcs. Is there something in there? Looks like a key. I feel this thin glass panel is supposed to open. Ah, of course it's blocked. So we can get to the key. That would be too easy. I wonder what this number is. Do you think maybe it's a hint to help us unlock the panel? Hát, egyébként lehet, én megpróbálom még egyszer. Egyébként jó vagyok, te jó vagy? Kösz a kérdést, jó, igen. Ugye tanultam Excel-t, és 2 modulzáró kellett ahhoz, hogy a tanúsítvány meglegyen. Ma lett meg a második modulzárom, úgyhogy már csak arra kell várom, hogy ezt visszaigazolják, és hogy mehetek-e így a tanúsítványért, és ha igen, mikor. De hát felhúztam magam rajta, mert legelőször 2 napja, amikor írtam a modulzárómat, akkor megbuktam. És 5 alkalommal újra nyitható ingyenesen ez a modulzáró. Ez egy online felületem van, full online az egész kurzus, meg a modulzárók is. Na és 16 ponttól elégséges, ami azt jelenti, hogy 16 ponttól neked védve van a hátsód. És először én 9 pontot értem el, aztán 15 pontot, és akkor téptem a hajamat, hogy hallod, 1 pont kellett volna, hogy meglegyen a modulzáró. Aztán mai nap 16 ponttal lett meg. Úgy épp csak, de meg lett. Én most örülök a fejemnek, köszönöm szépen. Néha megtömöm csokis muffinnal, csak hogy hallgassa. Jó kérdés, nem tudom. Jó van. De örülök, hogy itt vagytok. Nagyon vártam amúgy a délután. Na, viszont van még egy ötletem, ezt itt ellövöm amúgy. Azt mondja, az első, az mindenképp ez a szar kéne legyen. Nem, mert sorba megy. Akkor, vagy most sorba megyünk nagyjából. Legyen akkor annyi. 1, 2, 3, 4. Vagy lehet, hogy csak próbáljam. Próbáljam először sorba. Balról jobbra. Próbáljuk meg így. Azt mondja, hogy az 5-ösnek a hengernek kell lennie, abban az esetben. Az 1-es az én rajzom alapján a trapéz.
És a 3-as szimbólum az pedig a nyíl. Bocsánat, áttekertem. Nem. Oké, akkor... ha lereszeteljük abban a nézetben... A henger ez az első. Nem tudom, hogy ez jelente bármit. De próbáljuk meg. Vegyük most a hengert alapul, mint egyes ábra. Tehát ugyanúgy tovább a szimbólum, hogy... nyíl! Trapéz, tehát lentről felfele megy ez a csodálatos dolog. Csillag neki valamiért a 4. Ez a 3 az 5. És ő a 6. szimbólum, ami ugye nincs. Hát nézzük meg akkor ezek alapján, hogy jön neki a sorrendség. Itt akkor a 2. szimbólum kéne, hogy játszon, ami a nyíl. Az 5. helyen akkor ez a csoda kéne, hogy játszon, aznak a logikája mentén, meg annak a logikája mentén, hogy amit látunk a 6 korábban látott ábrából, az egy henger. Ők maradnak hengerek, ő pedig egy trapéz lesz. És nem. Segítek, sokan nem tudják, hogy gondolatolvasó vagyok. Aha, látom, igen, Win 98-as rendszer lenne szüksége a gépen. Honnan az anyám kínjából jött most ilyen? Mi a fasz? Ki fasztak lenne szüksége Win 98-ra? Jézusom! Őskövület! Tudod, hogy az milyen szar? Ez legalább olyan, mintha még mellé böngészőnek a Microsoft Explorer-t javasolnád. Csak mert az gyors. Kiégte. Úgyhogy... Jaj, jó, hogy itt vagy. Hát... Jaj, atyám. Így rögök, mint a fakutya. Édes faszom. Hú. Szóval... nem nyert az ötletem. Pedig nagyon jó lett volna. Még egyszer utoljára megpróbálom, és utána azt mondom, hagyom a picsába. És online megnézem. Viszont szeretném itt is a nehezebb módot vinni persze, mert challenge-elni akartam magam, illetve akarok extra story elementet, mert vannak ilyen secret fájlok az archive-ban. Outside. Jó, ez valami színpuzzle lesz. Ezek ilyen színes körök. Van 16 secret file, és mi tudunk belőlük 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7-et. Tudunk belőlük kemény 7-et. Jó, tudunk belőlük 14-et. Na, köszönöm későn. Mondom, én ide röhögni járok fel, értitek? Nem is streamelni, nem megmutatni ki vagyok, ugye, mert röhögni. Nem, egyébként így. De az is a rész. Jaj, nem. Mi a megoldás? Nem tudom, mi a megoldás, de megpróbáljuk azért még egyszer saját kútfőből utoljára. Mert csak nem olyan nehéz, mint amilyennek mutatja ez a szar. De biztos vagyok benne, hogy a számoknak köze van ahhoz, amit látok. Azt is mutatja, hogy hanyadikról van szó, tehát nem már.
Számondó vagyok, hogy elindulok azon, hogy most fentről lefele nézem a sorrendet. És akkor ez úgy néznek ki, hogy a nyíllal kezdünk. Az 5. elem, az a csillag lesz. Az 1-es, az trapéz lesz 2-szer, és a 3. pedig egy henger lesz. És nem nyert. Várj, adjál egy térképet, mert egy picit elakad. Vannak problémák. Közben ne haragudjatok, én megnézem online, hogy ennek mi lehet a megoldása. Érdekelne a logikája, nem akarom könnyű fokozatba áttenni a puzzle-t. Kell ez az extra minisztori elem. Még ha csak egy mellékes információ arról, hogy az emberek miért fingnak, még akkor is. Szóval, zero escape, virtues, last reward. És azt mondjuk, hogy pack room, és azt mondjuk, hogy elevator, mint a puzzle. Elevator for... látom. Érdekes egy szituáció. Hagyja engem békességbe. Ámen. Amúgy ez is lehet, hogy ehhez be kéne mennem az izébe. A pressure chamberbe, hát ezek után mit számít ez? Kíváncsi voltam, hogy ezt meg lehet-e oldani anélkül, hogy bemennénk-e. Bár aztán not sure. Aha. Azt mondja, hogy homok óra. Várjál csak, ezt reszetelem. Jaj, lefele kell nézni. Ó. Na de várjál. Elég érdekesen használja ezt a szimbólumrendszert, úgyhogy ennek se jöttünk volna rá a logikájára egyedül, just saying. Már amúgy elvileg ez a megfejtése ennek az egésznek. De ez hogy? Mert sehogy nem jön ki ez a sorrend logikailag. Ez így milyen fasz? Na mindegy, ez volt a megfejtés, de... Engedjük el, mit szóltok hozzá. A lényeg, hogy az internet segítségével fejtettük meg, és sorry az internet szóért, de inkább maradok tisztességes, mint se. Lényeg, kinyílt. Hát... Most már van kulcsunk. Ami nagyon jó. Most már boldog vagyok. Menjünk le közben a pinyóba. Mármint szó szerint.
Visszatérve, ki nem állt az Excel-t, az a program valami borzalom. Miért borzalom? Megvan a saját logikája, én szerintem. Mondom én azt, aki szintén amúgy nem szerette az Excel-t. Szóval, yeah, bocsika. Már is visszatérek a game-be, csak jött itt egy üzike. Szóval, hogy azt kell mondanom, hogy én egyébként nem szerettem marha az Excel-t, de szeretnék karriert váltani, és ahhoz viszont kell. És egyébként időközben megszerettem, hogy elkezdtem vele foglalkozni. Nem véletlenül használják az Excel-t annyian. Say someone will use Windows 8 until 2020. Jó, hát ki mit használ actually, csak nem biztos, hogy van rá mondjuk támogatás, vagy hogy már annyira jó rendszer. Azt fogjuk csinálni, hogy be fogunk menni a pressure chamberbe. Aztán meglátjuk. Meghalunk-e vagy se? Na, csak kicsit nehéz az egéren fordulni és mászni. Főleg, hogy egérkattintásokra reagál csak a pálya. Csöndet, amúgy is jó volt a Windows. Szememben keresztül. Na. Now that we got these things on, we can go inside, right? Aha. Igen. Úgy látom, nem. What the hell? The handle still won't move. Maybe the touchscreen on the door unlocks it. But that's a pain. Why would they do that? Security maybe? When you click the yellow guide ring, other rings will appear at other points that you can draw lines to. Click on one of these other rings to draw a line connecting the two. Oh, bakker. Pressure chamber nem hangzik jól. Én be nem mennék. Én se. Nem, így jártam. Retreat. Repeat this process until you have connected all three pairs. Mi van? Remember, however, that the line should not overlap or cross one another. Right, let's do this. Vonalákat kell összekötni? Ilyen. Ne bassza meg. Hát... Ilyen puzzle se láttam még. Én a te karodban nem már Linuxot használt. Na, miről szól ez? Mi van? Színeket látok. És ezeket mind össze kéne kötni? De úgy, hogy ezek mind össze legyenek kötve, és ne keresztezzék egymást. Ezt ki a jó Isten anyám találta ki? Most jól értem, hogy vonalat kell rajzolni, vagy mi a jó Isten? Nagyon jól, csináltam 3 eltérő vonalat, és így akkor ez így
Hogy néz ez ki? What should I do? When you click the yellow guide ring, other rings will appear at other points that you can draw lines to. Click one of these other rings to draw a line connecting the two. Repeat this process until you have connected all 3 pairs. Remember that the lines should not overlap or cross one another. De milyen párokról beszél? Vagy azt mondod, hogy ez színteóriára épül, mert akkor... Nem tudom. Kirohanok a világból. Ajjaj. Gyerekek. Én és a színpuzzle. Amúgy a színérzékemmel még nincs gond, de ezeket a puzzle-öket még felfogni is egy külön tudomány. Komolyan gondoltam én ezt a hard módot. Egyébként igen. Tehát milyen párokról van itt szó? Van sárga, narancssárga, akkor ezeket mondaná esetleg, ami nagyjából úgy egymásra ellentétes. Fura. Fura nekem ez. Jó van már, 4 hónapja, hogy semmi. Most lehet én nem fogom fel, mi a picsa van. What am I going to do? Sírú szerintem. Jesus color, yes, color. És Jesus color. Jesus color. Nem mondja ki, hogy melyik szint kell mivel összekötnöm, csak úgy húzzak a vonalak, tehát a körök közt vonalat, hogy ezek később ne keresztezzék egymást. Van egy olyan érzés, hogy szerintem én már ezt most elbasztam, már kezdek rájönni amúgy, hogy mit akar mondani. Tudod mi a baj, hogy ezt például már nem tudnám bekötni. Mert itt vagy ott leppelni fog. Aha, nagyon jó, ezt így bekötöm, azt így totál elvágtam a lehetőséget, de... Téged csak így tudlak már vezetni, tehát, aha. Értem. Azt hiszem, hogy értem, de közben nem biztos, hogy értem.
Te falakba ütközöl. Aztán mondta, hogy téged ide be kéne vezetni. Nem tudlak titeket egybe kötni? De, egybe tudom ezeket kötni, de hogy nem ez lett volna a feladat. Hanem, hogy mindegyiket ehhez kéne oda kötni. Gondolom ez lenne a lényege a puzzle-nek. Szóval ez egy elég undok puzzle. Most ugye a színekre utal, itt eszembe az a poén, hogy a tanár mondja a diáknak, hogy jó, kapsz egy mentőkérdést. A tanuló bele is egyezik, majd a tanár. Mi? A szibolya. Szín? Név? Hogy? Végül is bármilyen lehet. Mindegyik opció jó. De így attól függ, hogy milyen tanár kérdezi. De amúgy ezt nem értem, hogy ő lenne a főpont, a centerhez kell őket vezetik oldalon. De aki ezt kitalálta, annak mondanám, hogy hát mindegy, elég csúnya dolgokat mondanék. Istenem, mondja, ugye? Szóval őt ezzel elszúrom amúgy, nem lesz már ott jó szerintem. Aztán who knows, maybe it will be good. De ez amúgy megint nekem ilyen strange, őt nem szeretném oda kötni. Ez így egy érdekes szituáció. Megnézem ennek is a szituját. Ne haragudjatok érte. Azt se akarnám, hogy nagyon fennakadjunk 3 óráig. De hogy érdekes nekem. Mert ha őket egybekötöm, ők már keresztezik egymást. Hogyha erre indulok el, akkor meg itt keresztezik egymást. Hogyha itt elkezdem mondjuk átvezetni, akkor meg vele ütközünk egy ilyen szituációba. Nem, ez nem a szó. Érted? Mit szeretnék? I'll be in trouble here now! Ha megnyugtat tancsolna itt a színeknek, most semmi köze az egész szituációhoz, leginkább csak problémát csinálnak. Egyébként külön csak azért tették, hogy ne legyen nagyon egysíkú, egyszínű a puzzle, de nem változtat semmit a megoldáson, tehát itt én úgy veszem ki, hogy ebbe a centrumba kellene kötnöm az összes színt, úgyhogy a vonalak nem keresztezik egymást, nem fedik le egymást, nem csinálják semmit egymással a vonalak, hanem mindegyik különálló helyen megy. Csak nekem ezzel az a problémám, hogy mire én ezt magamtól kiszűrném, addigra szerintem már vége lenne a streamnek, lemenne 3-szor a nap, és szerintem vagy 5-ször is pusztulna a föld. Úgyhogy úgy vagyok vele, hogy megnézem ennek a technológiai hátterét. Én is nem érzem magam eléggé erősnek hozzá. Szóval emberke elég érdekes dolgot csinál itt. A puzzle-t azt okamira hagyjuk, vagy maszegra. Én ezt mondom. Kinek mennyire kopott el az agya az idők folyamán? Aha, értem egyébként. Azért most megpróbálom az alapján, amit amúgy adott nekünk a jóisten. Szóval a pirosat kéne
pirosat kéne összekötni a narancsal. A sárgát kéne összekötni a zölddel, és fehéret a feketével a kör külső részén. Piros a narancsal, sárga a zölddel, fehér a feketével. Hát nem tudom, ez neked van az anyámba piros, de anyway. Őt kéne a narancsal. I fucked up. De. Erre. De hát, hogy csak amúgy ennyi volna. Rossz helyre kötöttem. Tehát még az sem mindegy, hogy ezeket a retkeket én hova kötöm be, érted? Még nem feleztem be a sárgát, ugye? De befeleztem a narancsárgát. És pont ezt nem kéne. De őt meg már csak így, amit ide tudom kötni. Ez nem jó. Érdekes. De hogy mindenképp elzerem az útját ennek a csodának. That's what I was thinking about. Nem tudom azt megcsinálni narancsal, hogy erre fele vezetem fel, és akkor őt meg ide. Nem, mert ugyanúgy elzártam az útját, tehát ő már ergo rossz ponton van összekötve. Jó, én azt mondom, hogy rájöttem és látom a logikát, de ezt a mesterre bíznám, ergo az internet segítségére, mert ez nekem magas. Nagyon-nagyon sajnálom, hogy ennyit szerencsétlenkedek. Innen látszik, hogy nekem egyszerűen beismerve nem erősségem a szinti logikai puzzle, de azért is megy ez a kampány, mert én szeretnék egy extra infót a játékhoz. Ha így vagy úgy, de megszerezzük. Ez ma az igazi cél. Szallam. Ő azt mondja, hogy erre megy rá, erre indul ki. A zöldet fellépteti, elindul erre. Elindul ide. És a kör külső részén köti össze a sárgával. A feketét azt itt végigvezeti. És összeköti a fehérre. Színpárokat így kötjük össze, azt jó napot elvileg be kéne, hogy engedjen. És így be is enged, de aki kitalálta megint csak ezt a puzzle-t, az most kivételesen olyan, hogy kezet ráznék vele. Ez jobb, mint a legutóbbi volt, azt hagyjuk. Good job. Hát kezd, nem én voltam. Az internetben. We should be able to get this thing open now. Hát most már igen. Most már halad a sztori. Na. Üdv bent a pressure chamberben. De várjál, akkor mögöttem van az a csúnya szobor, mi? Mi ez a puzzle? Úristen, hogy nézel ki? Jézus, közelebbről még csúnyább vagy. Model of Zero Junior. It looks like it's actually plastic. Yeah, it's inflatable like a beach ball.
Well, it's damn creepy, that's for sure. You got that right. Neked ez cuki? Mi bajod van? Jézusom, vannak problémák. Hát végül is csupa rózsaszín. Ha neked tetszik, vidd haza, tiéd lehet. A plastic inflatable version of Zero Junior. Van mögötte mellette valami? Nem, csak ez a panel. Looks like it's a barometer. The needle's in the middle. Looks like it's at 1.5 atmospheres in here. I'm guessing that's the pressure for this whole facility. Remember what Clover read in that manual? Some things about the pressure inside behind higher than the pressure outside. Looks like this is the decompression button. Wanna try pressing it? Don't rush. We still haven't taken a good look around the room. We can always decompress later. This button increases the pressure, right? So if I press this, it will make me thinner? Won't work. Not while you're in that suit. Is that really the issue here? Amúgy várjatok. Looks like a barometer. Jó, nem mond semmi mást ez a barometer. Csövezni kéne, azt mondjátok. Box on the wall. What sort of a box? Well, it's not a treasure chest, that's for sure. Maybe it's full of, like, electrical circuits and stuff? Forget about the box, look at that door. Do you notice anything? Like, what? Hát, az is ilyen passzív van. 2 cukorral. 2 cukorral, azt mondod? Looks like it. How are you? So nonchalant. The door and the other we came through that let us in here are the only ways out of this room. See? So even if we did decompress this room, we still couldn't go outside. That's right. This is a dead end. That's what I was trying to tell you. Didn't I say it wasn't going to be easy before we got here? Think about it. There's no way in hell Zero Senior would let us out that easy. Otherwise, what's the point of all this? But damn, I was getting hopeful. This sucks. Hey, Clover, where are you going? I'm going upstairs and taking this stupid thing off. It's not like I need it, right? It's hot and uncomfortable. I'm out here. Na basz meg, Clover az elment. Itt hagyott minket. Hát akkor viszlát. Right, there she goes. Oh, az nagyon jó, hogy felment, de mit borított magára a könyves polcot? I don't know. But I've got a bad feeling about this. Na basz meg. I've got a bad feeling about that. Preparation complete. Now beginning decompression. Mi van? 3, 2, and 1. What the fuck? Why did that happen? Hell if I know. Why are you asking me? We need to get out of here now. Come on. Jó, menjünk ki. Nem nyílik ki az ajtó. Shit, it won't budge. Just use the panel, remember? Like you need to get us in here. Okay, I'll give it a shot. Pressure differential is too great to open door. Then, I guess we're going to have to equalize the pressure before we can get it open. Nagyszerű. Nem vagyok ebben jó. Biztos nekem kell ezt csinálni. Úristen. Hadd ne mondjam ki. Mi ez? It got big. Must be the difference in pressure.
You ever taken an unopened bag of chips to the top of a mountain or something and it gets all puffed up like it's gonna pop? Same sort of thing, I guess, but it's just... Looks like it might be about pop. Hangos lesz szerintem. I wonder if... Mondom, hogy hangos. It popped! Don't worry, I think that was the point. See? There was something inside. Ez még elég undorító, hogy a nagyban volt egy kisebb ilyen izé. Is this a doll? Apparently it was inside the other Zero Junior. There was a Zero Junior inside of Zero Junior? Jézus, ez hogy néz ki? Tessék, tancsona! Ez aztán nagyon szépen néz ki. Ez ilyen nem eszelt gyepjűjáték vagy mi? Elég ocsmányul néz ki, szóval ezt szerintem én így elfordítom. Most kérdezzem meg, hogy miért? Tudod, mit? Nem csak... Vigyed előlem azt a törzskönyvet, úgy néz ki, mint Cthulhu és Butterbean szerelem gyereke. Vannak ott problémák. Egy kulcsunk van. All that's left of Zero Junior. He gave his life for something. When he exploded, I think he bent this metal plate over here. Wanna take a look? Metal plate? Yeah, sure. Feltéve, hogy az egerem működik, és felfogja, amit akarok tőle. Mi bajod van? Csináljunk egy mentést. Ez annak a jele. There are pieces of Zero scattered all over the floor. The shock of his explosion seems to have bent a metal plate on the wall. Metal plate on the wall. What the hell are you doing? That's the decompression button. It's not gonna do us any good now. That should be the pressurization button. Hit it. Haha. Insufficient power for repressurization. Please route additional power. Facepalm. Yes, it's cute rabbit. And that's that, I guess. Mit értesz metal izé alatt? Mit hajlított meg? Teret? Az időkontinuumot? This cable is red. Some tick cables. Some tick cables. Mindjárt átudtam még a darabjait. Hey! This plate is rattling. The legendary explosions probably knocked it loose. I think maybe we can get it off now. Give me a hand. Na, ez a szed szét. Minek az ott? There's something in here. The yellow one and a purple one. Na, a két kedvencem együtt. Looks like they're part of some kind of machine. Laser emitter yellow. Laser emitter purple. Most próbáljuk meg. We found a button to pressurize the room, but it looks like we need to get the power on first. Ja, kulcs, ez nem működik ilyenkor. There's a key up here.
I think it is adjust the pressure in here. Nem mondod, bazd meg. Bullshit. Van ezt a masinán. Vagy ez nem így működik. Ja, biztosító dobozba kéne tenni. There's more over here. They look like the red ones we found. They just look like the other ones we found. One's yellow and one's purple. Nem kombinálni akarom. This is a laser emitter. What the hell? That sounds like something from a kids show. Nagygacó, rémálmod lesz a nyúltól. Well, what am I supposed to call it? That's what it is. What does it do? Focuses and emits a high intensity laser. They're usually used to transmit energy. Didn't think I find one of them in here. Whatever. Come on, let's hook it up. Hook it up to what? The end of these cables. No. Purple cable fitting. And are you shitting me? Jó. Azt mondja, hogy ebből a középső kábelből kell folyjon. Kurva anyád, bocsánat, hogy nem arra megy az egér, amerre szeretném. Ez amúgy felhúz, mert csak ezt az egyenes csövet szeretném lekövetni, érted? Jó, engem a lila érdekel, mert van egy lila fittingem. És kell ezt újra kijelölnöm. Anyway. I don't think this gonna work like I want. Mert rosszakat kötök össze. Tehát mindenképp szükségem van a végén és az elején is egy összekötő elemre. Ja, mert gondolom ennek is kötődnie kéne ehhez az áramhoz, ugye? Na, most újra válasszam ki őket. Ennyire utálsz, hogy mi? Amúgy így nem hiszem, hogy működni fog, de versatile. De úgy értem, mi a probléma, hogy nem futott tovább energia. Szóval ugyanúgy nem fog működni amúgy. Nem, rémálmom lesz a szobámban, nem merek majd menni. Figyeljetek, én ehhez a kábeles pezőhöz fogok majd hozni kávét. Úgy van. Nem ennyi, de azért hozok még meghozok vizet. Tehát ezt amúgy ezt a dobozt kinyitni nem tudom. Ez fix. Fentről én azt gondolnám, hogy nagy csövek mennek, és ez kéne ehhez az ellátáshoz, de lehet, hogy rosszul gondolom. Lehet, hogy amúgy nem kell hozzá. Esetre akkor ezeket leveszem, őt átkötjük ide. De még mindig ugye emiatt nem az a csőkap ellátást, amiknek kéne.
Igen, most visszatérek egy korábbi setupra. Hát ez nyilván nem fog úgy működni, ahogy kéne neki. Szóval ugyanúgy megütöttem a bokámat, mert jön az energia. Hogy annyira szóval nem tudom kinagyítani a puzzle-t. Ó, itt egy kód. Tablet. Looks like the battery is dead. Nagyon jó, jó. Hát olyan nincs semmi amúgy. És akkor van egy számsorozatunk, 6, 3, 4, 1, 2, 5. A bench. Nagyon jó, leülhetek miközben így szépen nyomáscsökkenés van és meg fogunk benne halni. I need a bomb to get it through. Aha. Anyád, bocsánat, a kábelek miatt mondom csak. Szóval azt mondja, hogy ugye innen jön az áram. Vagy energia. Tök mindegy, hogy hívja. Valahogy. Ami jön belőle energia, azt ide kéne vezetnem. Akkor szedjük le ezeket a fittingeket. Azon a színeket nem tudok összekötni, nem mi? Picsába. Amúgy egyszerűbb lenne, igen. Faszom. Próbálkozom, tehát vagyok. Hogyha ezeket összekötöm, azt nem csinál semmit egyébként. Hogyha már őket kötöm össze... Most nyilván hülyeséget fogok csinálni, mert még vizsgálom, hogy ez hogyan működik. Ez nagyon komikus. Nem vicces, ne nevesd, de ez nagyon komikus. Á, így értem. Hoppá, megoldottuk. What was that? Maybe it's a pressurization system starting up. It should have enough power now. Good, maybe now we can get out of here. Maybe. No. Alright, press it. Press the damn pressurization button. Milyen mérges vagy. On it. Oh well. Robbanjunk fel együtt!
Repressurization preparation complete. Repressurizing now. Na? Lehet a gép. Look, the needle is back to normal. Thank goodness. Looks like we did it. Alien? Na de mi volt ez Cloverrel? Mi történt oda fent? És amúgy mi az dobozott lent? Valami leesett, lehullott az égbe, mi a fasz? Rá ki tudunk menni? Alright, we restored pressure. We should be able to use the door panel now. I click the... Jaj, oh faszom. Just like when we came in, right? Let's go. Oh, I fucking hate you. Ez így volt. Ja, még azokat is össze kéne kötni. Nem már. Utálom. Az utolsóra... Várjál, de emlékszem. Nem. Nem jó neki. Pedig amúgy jó a sorrend. Most akkor ezeket is össze kell már kötni, ott tartunk. Jól értem? I really don't like you know. Shit, this is harder than I thought. Hát igen, mert elég csak 3 pár van, és ehhez képest meg nem a 3 párt kell összekötni, már úgy látom. Na jó. Kedves izékéjét annak néha kész kitalálja, én azt mondom. Azt mondom, hogy nem tudok easy-re váltani, az jó. Most megpróbálok valami mást. Guide-ot nézek hozzá, mert ez nekem magas. Most abszolút nem azt kötöm össze, ami elvileg pár egymással. Hadd nézzem ezt. Na azért. Interneten néztem meg.
A guide-ot néztem hozzá, mert az nekem magas, mert itt teljesen másként voltak a párok. Szóval... Jé, te meg visszajöttél? Azt hittem rád borult egy szekrény. What's going on? Did you guys unlock it? Looks like it. Amúgy nem úgy volt, hogy leveszed a ruhát? Hold on, I'm opening it now. Okay. Na, szóval. Oda nem akarok visszamenni, főleg a panellel nem. Welcome back! I'm glad you're okay. Thanks to you, Clover. We wouldn't have been toast without you. That's okay, you don't need to thank me. Barometer, it says the pressure is here. Okay. Szóval akkor nem kell semmi, csak kezdenünk, viszont itt volt egy doboz, nem? Sőt, ott van egyébként még valami. Nézd, ott. Az anyád picsáját, akkor is. Van kattintani, úristen, viszont a rózsaszínhajú, ugye? Túlélte sajnos. Nem tudom kijelölni, ami alatta van, pad, de utálom. Pedig ott látom, hogy van egy tablet, és nem tudok rákattintani, érted sehogy? Picsába, akkor ennek mi értelme van? Na mindegy. Van nekünk valamiért egy ilyen undorító plüssünk, van egy tabletünk, aminek az akkumulátora halott, és egyébként lehet még nem mennék fel. Kíváncsi vagyok még valamire az egyik szekrény, most már ki tudjuk nyitni, hogy van egy kócsunk. Vagy kettő is. Ezt kinyitottuk, de ebbe is csak egy ilyen ruha van. This is a protective suit. Maybe, but it's too small and cute. Maybe it's for a kid. Ez Quarknak a ruhája. It opened. Oh. There's something in here. Is this a journal? Looks like it's blank. Not much. Wait. There's a slip of paper in here. Nem bánom, hogy túléltem, Max, ha még egy hülyeséget csinál, vagy mond ki, járna neki egy kis sajtos tejfölös. Aha. Azt nem szeretnél, lol. This is... You have found a sheet of paper with colorful shapes on it. You can view it in the archive. Nem itt. Azt mondta archive. Paper with colorful picture. Aha, nagyon colorful picture. Csodálatos. Kockát látok. It's so small. I know. Isn't it cute? Oh my god, it's so cute! Na, Cloverrel a tancson összejöhet. How the hell is this cute? It's hideous. You really think so? Oh guys, did you look at the stomach? Creepy. What do you think it means? Well, meg puzzle rész lesz. Aha. A tablet, huh? There's nothing on the screen. I don't think the power is on. Is there a switch or something? Not that I can find. Never! De is cukinak találta a nyusziplist, hát nem jó? Tök jó, kijönnétek. Really? How the heck are we supposed to turn it on then? Take a closer look. It doesn't have a switch, but it does have a USB port. Aha, okay. Maybe if we plug it in, it will turn on. I think so. Jó. Akkor megyünk fel, ez már nem is kérdés. Amilyen szaggatottan tudunk, felmegyünk. Itt se vagyok. Hozok hozzá vizet, amíg felmegy a lift.
Na, itt vagyok. Azt a Zeronius és plüss kéne berakni az Annabel baba helyére a megszentelt templomablakoktól készített díszakváriumba. Ne legyél ilyen gonosz, még a végén felpoflasz jobban, mint Crewman. A lévő színek lehet klúk, azok gyorsan lefotóznám, majd hajítanám egy szemetesbe jó kis zippó nyújtó folyadékkal, vagy egy gyújtóval sorsolnám, majd mehet a csikpörkölésre, vala. Hadd égjem! Vágjam meg neked is. Legalább lehetne rajta sütit szalonnát. Ja, sütni szalonnát. Hát, a clue, azt szerintem adott. Szerintem a fentbazőhöz fog kelleni, de amúgy én már rég felgyújtottam volna azt a plüst. I mean, we unlocked the door to the decompression chamber, right? No point keeping the damn thing on now. Off they go. Na, azért a gonosz volt. Az egyszerű alkalom volt, hogy belekötöttem egy nálam erősebben. Ajaj. Feels much better. Clever, you're drenched in sweat. Hey, you're not thinking creepy stuff, are you? Of course not. Just put them back in the locker. You better not like smell mine or something, Sigma. I'm offended you would even suggest such a thing. Jó van, gyerekek. Menjünk. Szóval csak ez van, egy protection suit meg a baba. Let's not light it. Jó, Tancsana. Ezt te megtartatod. Én esküszöm, el tudom dobni olyan erővel, hogy körbeszeli a földet és becsapódik Japánba. Hogy néz ez ki, he? Hogy néz ez ki? Hogy nézel ki? Ez a kérdése. Amúgy lefotózom a hasát, de csúnyán néz ki. I don't need to smell it, I can actually smell it from here. At least the flies won't go on the food. Na, használjuk akkor a tabletet, és kössük hozzá a géphez. Right, let's just connect these and ta-da! Hey, it says something. I will read it. Inspecting the protective suit. System is still operating in diagnostic mode. Full range of scan is not possible, so small suits must be used for calibration. Please place the child-sized protective suit in a standing position in the designated location. Touch the screen to begin inspection. Inspection. Aha. Akkor megvan, mire kell a ruha. This tool is probably what the message was talking about. So I should stand up that suit and put it there. I think so. Jó. I guess I need to stand the size suit here, but... But what? There's a message on the tablet, please place the chat. No one touch, no. There are color squares on the side here. Nem tudom a ruhát ide rakni, vagy mi van? Ennyit mond, hogy egy protective clothing, és így, that's it. Nem tudom ide rakni. Hiányzik még hozzá valami? Hiányzik. Én úgy veszem észre. Na most a szekrényeket nyilván nem tudom hozzá kinyitni, amit ki tudok nyitni, az se feltétlenül azon kell. Ja, várjál, tudod mit kell csinálni vele? Szerintem. Aha, be kellett öltöztetni a nyulat. Tessék, így már sokkal jobban néz ki, hogy Zeroból egy, nem tudom, egy Ledál Company játékba illő figurát csináltunk. Erre nem gondoltam előbb. Csak be kellett öltöztetni a plüst. Keci. Lehalak.
Aha, mikor akkor pofont kaptál, hogy megpördültél a saját tenged körül 360 fokba. Uff. Azt átérzem, csak én ezt gyomrossal csináltam. Kaptam. But that rabbit is so cute. Does a TV broadcaster on its belly? Aha, vannak problémáid. Amúgy igazad van, tényleg ilyen TV broadcaster error volt a hasán. Na, most már oda tudjuk ültetni ezt a bábút, vagy állítani. Should I put a dressed up Zero Junior doll here? The pattern on the display is the same as the pattern on the stomach of the stuffed animal wearing the protective suit. Click it to scan the pattern so the device can read the colors in the pattern. Once you have that, enter 3 numbers on the right side of the screen and press check. Let's give it a shot. Szászleket tudok itt megadni? Lefotóztam magamnak külön ezt a plüsnek a hasát is, pici-pociát, belét, meg lefotóztam azt is, ami a panelen volt. Itt kék szín van, itt piros, itt zöld. Itt fekete. Itt kék, sárga, piros és valóban. És most kattintsak rá és egyszerre tegyek ki egy izét, vagy hogy működik ez? Hogy működik ez, sókolom? Mi alapján rakom a számokat? Hú, bassza meg. Ez egy érdekes szitu. Nem értem az összefüggést. Értem, hogy a zöld és pink az egyszerre jelent egyet, és egyszerre jelent kettőt. Szóval akkor 1, 2. Ez most hülye lesz, de megcsinálom inkább így. Nem értem itt mi lennél logika. I don't get it. The pattern on the display is the same as the pattern on the stomach of the stuffed animal. Click it to scan the pattern so the device can read the colors in the pattern. Once you have that, enter 3 numbers on the right side of the screen. Tehát, hogyha azt látom, hogy ő kék, akkor a 3-asra kell menjek? Három. Nem tudom, hogy mit csinálok, csak csinálom. Nem így működik. Most jelenleg akkor ez üresnek számít. Ja, hogy 3 variáció lehet? Aha, én ezt lefotóztam. Ezt a részt már nem fotóztam le, de inkább ezt is lefotózom. És kinyitom magamnak háttérbe.
Injection gun, jó, az egy másik dolog. Már nem aktuális, vagy jelenleg nem az. Szóval azt mondja, hogy... Ő lehet az egyes... Nem értem egyébként a logikát, tényleg, várjatok csak. Szóval, hogy van egy ilyen ábrám, 1 ponttal, 2 ponttal, 3 ponttal, ami is számokat jelöl, illetve van egy színpalettám, ami minden esetben kékkel kezd. De valahogy magamnak kell a színmintát párosítani, magamnak kell a számokat is párosítani, és jelenleg én csak már sok lehetőséget látok. Szóval tényleg csak a pregnancy-t, vagy fragmentjét tudom annak kitalálni, hogy milyen jó Istent látok. És nem biztos, hogy a sorba haladok ezeken a dolgokon, akkor jó dolog jön neki. De mondjuk, hogyha egy ilyet végigcsinálok, itt egy kék van, itt egy zöld van, itt pedig egy piros van, itt fekete, a szíve az a fekete, itt sötétkék van, itt rózsaszín, és itt sárga. Sorba kéne őket megnyomnom? Ja, végig kell őket játszanom, értem. Na, akkor az egyeshez azt kell összeszámolni, hogy hány szín van? Vajon? Mert akkor az easy lenne, érted? 1, 2... 1, 2, 3... 1, 2, 3... 4... 5... Aha, értem. 1, 2, 3, 4... 5... és 6. 6 szimbolám. Szerintem ez lenne az első lényege. És ott kéne megállnom. Vagy csak az egyesként beírom, nem értem ilyenkor a logikáját. 1, 2, 3, 4, 5. Ja, értem, hogy milyen számot ad ki. Kurva élet, bocsánat. Na várjál. Akkor ez egy 2-es. Zöld, fekete. Értem a puzzle lényegét. Kék, zöld, fekete. Hát 23-as volt. Hé Józsi, vannak problémáid. Na bocsi, most tudom nézni a csetet. Ja, van, na de mind cool, man. Mindjárt. Janóizom állat. Persze, hogy megpörültem a tengelyem körül. Persze, amikor utolsó mondatod az volt, hogy kibírom, és fél másodperc alatt padlót fogtál. De attól még kemény vagyok. Jó van, elvagytak, úgy látom. Anyám, ne lélek. Mivel jársz? Akarom én tudni. Ó, szia rész! Elfogyott a bitem, így nincs óriás pörgőcepa. Ne, nyom. Hello! Hogy itt? Csop. Reserve a pat on the back. Szerintem, hogy már most nyugdíjat érdemelnék ezek után, főleg, de hát...
nem azért, hogy fáradok. Pedig még épp csak egy puzzle-t elkezdtünk. Lead az agyam ebbe a melegbe. Kemény vagyok, mint a kárcéle. Vagy mint a vizes keksz. Don't patronize me. Hey, the colors changed. You're right. Looks like the passwords. Aha. Csillagok. Meg egy napocska. So to open the safe. Egyetértek abba, hogy húzzunk innen. Akarom mondani a helyem. Oh. Opened. Good job. Együnk fagyit? Adnám. Na nézzük, mi van itt. Looks like there's a lot in here. Hold on. I'll take everything out, just be patient. Let's see. First off, a map. It says floor B. The one we found in the infirmary said floor A. So that means floor A must be the top floor. I mean, we took an elevator down to get here. Yeah, seems like it. GG, köszi. Valakinek van tiramisuja? Tiramisus fagyja? Hát, nincs. Most próbálkozzál. Most próbálkozom, mint Grace a logikai játék. Most. Még be volt. De true. Figyelj, próbálkozás. Siker. Vagy hát fél siker. Ez a lényeg. Ne dörögedjen a vége. Mondjuk tényleg, hogy nem a logikám miatt szeretnek feltétlen. De ez még nem azt jelenti, hogy ne tudnék dolgokat, csak máshogy tudok dolgokat. Keep going. There's more in there. This looks like key cards. They got moons on them. That means this must be the moon keys the announcer was talking about. There's two of them, just like with the sun key. You take 110. Why? You're a solo. Wow, then I only need one. Right. Thanks. Okay, get a couple more things. What's this? Looks like a memory card. I feel I've seen something like that before. But fair. I wonder what's on it. Well, unless we can find something to stick it into, we won't be finding out anytime soon. Well, we can figure it out later. For now, just take it with us. All we got to left is the key. What else would it be? We should be able to get that door open now. Come on, there's no time to waste. Let's move. Azért megnézném. Aha, azt a kék izét nem tudjuk itt felhasználni, és nem kaptuk meg a nehezebb széfhez vagy nehezebb szép kódot, pedig ez a dupla kód jó lett volna, de hát akkor úgy érzem ez a goodbye. Lock for the door. It says lock. Akkor a te volt, hogy szereted a fokhagymás nápa... Mi bajod van? Fokhagymás nápaival? Na, legalább behagyhatjuk a puzzle szobát végre. Ó, van, ne csapogjál. Nem madár vagy.
Micsoda? Akkor gyroszos pizza. Tessék? Ezt nem biztos, hogy gazónál jó ötlet mondani. Just saying. I mean, find for yourself. But see for yourself, szokták mondani. This is another warehouse. Átelejét már visszatér a hang. Amikor nem puzzle van, akkor mindenkinek van hangja, kivéve a fő karaktert, hogyha meg puzzle szoba van, akkor így mindenki elkussol. Mindenki szimpatizál. A gyroszos pizza? Csináltunk itthon hasonlót, mert ugye itt keversz mindent szerintem mindennel. Csak az ország kultúrát nézett a blog. Nem akarom másfél kultúráját bántani vele. De egyébként tényleg finom, azt elismerem, és laktató is. True, but it's rusted over. I don't think it's opening anytime soon. No lever to open it anyway. I can see. No. Oh shit. We couldn't possibly open that with our bare hands. How much do you think that thing weighs? Lebénítelek, mint a Facebook ID profil. You'd have about as much luck trying to lift a pickup truck, even if it was unlocked. Ez a Facebookos legalább olyan elszólás, mint amikor azt mondod, hogy kiteregetlek, mint a szennyest. Színes ajtó, ami jelenleg nem színes, de színes ajtóhoz visz. Ennyi. Those white doors? Are they chromatic doors? Yeah, seems like it. Ilyet nem csinál. I mean, look at this. It's one of those things that says lock. Yeah, just like the ones next to the other chromatic doors. Olcsó is. So you're saying all the chromatic doors for the next round are white? Yeah, they were different colors before, but... I like the paint elrontják. Guess things have changed for this round. Before we could discuss the doors any further, a familiar robotic voice crackled over the speakers. An ambidex gate has been opened. A nénikéjét. 45 minutes remain until ambidex game polling closes. Ezt nem szabadott volna megcsinálni az illetőnek, de szerintem de jó volt. What? The other teams opened the gate early. What in the hell they do that for? We haven't even started back yet. Never mind, White. We just need to get back up there pronto. I'm worried about Quark. We need to hook up with Alice and Kay. The sooner the better. Right, got it. Let's go. Na menjünk akkor. Kevés vagy, mint Balaton szeletben a vitamin. Nem. Vagy mint a ha. Na jó van. We returned to the Flore warehouse to find only two people waiting for us. Kay would come through the red door. And Neo would come through the green door. Where's Quark? We took him to the infirmary. At the moment, Alice, Phi, and Luna are looking after him. Is he all right? I don't know if I would describe him as all right, but apparently his condition has not worsened, if that's what you mean. Hál' Istennek. Nem, a pizza az pizza. Nem teszünk rá semmi furcsát. I really like this. He is still resting. However, we... Good.
I'm going to the infirmary. However, mit akartam mondani? Tenmyoji, please, wait! Then ignored Kay and took off at a run through the yellow door. Na, ten az elsétált, én meg itt maradtam, de jóval. Akkor miért itt hagytatok ezzel a hajas babával itt? Oh dear, he's gone. There was something I needed to tell him. Well, it's not like it matters. Idióta. Dehogy is The nem. girls will just tell him when he gets there. He ought to calm down once he's seen the kid. Cloud and I looked at one another, eyebrows raised. What are they going to tell him? Well, you see, What? You found virus medicine in the laboratory? Ó, hogy van a vírus ellen gyógyszer. Hoppika, és ők laboratóriumban voltak. Van egy olyan érzésem, hogy előbb-utóbb valamelyik branch-en mi is bemegyünk a laborba, ugyanis ott még nem jártunk. Szia Nitro, hellóka! yes. Unfortunately, we found only a single vial. Then we can cure. Quark's Radical 6. Helyen már üres be, mert van toll a fülem. So it would seem. Well, I guess we should head over to the infirmary and see how he's doing. Come on, let's go. Right behind you. He should be fine now. Soha nem láttam még, hogy beadják neki a szert, vagy hogy szerzünk az időhurokban ellenszert arra a vírusra, amivel szenved a kölyök. Úgyhogy ez bizony egy nagy lépés. És hogy kíváncsi is vagyok, melyik branchen vagyunk most? Ja, aha, story time, és majd aha. Ahogy elnézem, egy rövidebb branchen vagyunk. Szóval nem tudom, hogy mit fogunk venni, de valamelyiket szeretném azért megnézni. It might take some time for him to recover fully, but the worst is over. Nagyon jó. No's voice was quiet as she stepped back from Clark. She heard an injection gun with an empty vial. Delicately, she placed it back in the cabinet. Quark had been laid out on a crude cot and was still sound asleep. His breathing was even and his expression was peaceful. He looked like any other child sleeping soundly after a long day of doing whatever it is children do to amuse themselves. Any trace of the insanity he'd shown earlier was nowhere to be found. Is he really going to be okay? Szóval alkalmas. Itt a hangjátékot nagyon imádom. Yes, we analyzed the vial and confirmed that it was definitely Excelavir. Now that I've administered it, The Excelavir should eradicate the virus completely given enough time, right? yes, that should be the case. Thank goodness. Yeah, what a relief. Things are looking pretty sketchy there for a while, that's for sure. I felt some of the tension disappear from my shoulders and let out a breath I hadn't realized I'd been holding. We weren't out of the woods yet, but at least Quark was safe. Ooh. Dan let out a long, shaky sigh and lowered himself onto one of the empty beds. He rubbed his hands wearily across his face, and I thought I saw the glint of tears. Aw, szerencsétlen. Alice, you and Kay, I don't know what to say other than thanks. You saved his life. I don't know the words to tell you how much that means to me. Oh, please. Nehogy már a rétkörözzem már a sors fel.
Én olyat hallottam, hogy nehogy a rétes, hogy szokták ezt mondani, hogy nehogy a befőtt tegye már el a nagymamát. Ami hasonlóan jó. It was nothing, really. We just happened to be the ones who went through the red door. Where is Kay? He's not in here. He's still in the warehouse. Dio and Kay stayed behind. Persze. They went there to wait for you guys while we came back here. We figured someone should explain what was going on so you wouldn't come back to an empty warehouse. Oh, köszi! Köszi a hydrated nitro. So, Diane Kay were the ones who opened the AB gate. Not both of them. There was only one door open. Well, we should get back and tell them how Quark's doing. Kay will want to know at least. Yeah, you're right. I nodded and headed back toward the other side of the room. I was nearly there when Tan suddenly spoke. Oh, most az őt branch-jön talán. That's right. You know that memory card we found? Yeah. This thing? Yeah. I think I know how we can take a look at what's on it. What, you don't remember? There was a memory card just like it that we used to solve the puzzles in here. Yeah, he's right. There's a slot next to the screen. Should work for this one too. Oh yeah, there it is. Well, let's give it a shot. Yeah, I want to see what's on it. Okay, just give me a minute here. I slid the card into the slot next to the screen. No sooner had I done so than an image of a waveform popped up on the screen. Is there an audio file on here? Why don't we turn up the volume a bit? Luna tapped a few things on the screen and a bar began to move across the screen. Before long, a voice drifted out of the speakers. This is Control. How's it going over there? Operator. Az, aki ezt mondja. Bet you missed the sound of my voice, huh? Well, I gotta be honest. It's getting pretty lonely over here, too. Ez az első audio fájlunk van ebben a játékban. Feeling kinda like howling at the moon. Lone wolf style. Kicsit olyan beszédstílusa van, mint a jónak, nem? Speaking of which, I'm looking at it right now. The old girl is beautiful. Mi? Milyen old girl? Never seen a moon this full. And that color. Tonight's that eclipse, remember? What a way to end 2028, huh? The moon's this amazing red. If it wasn't so beautiful, it'd be kind of ominous. Ketté törlök mindegy. Wish you guys could see it too, but sorry, forgot. You're supposed to be on Mars, aren't you? Mars? A Marson? Miért? So, how are Phobos and Deimos looking right now? I don't know, I think they are good. Még nem kérdeztem őket, amióta megszülettek. Sure hope I'll get to look up at them someday too. Anyway, over. Hey, something wrong? Talk to me, guys. What? You gonna play hard to get because we haven't talked in so long? Enough jokes, all right? Knock it off. Where are you guys? Is there something wrong with the radio? You're saying everything's green?
All 9 of them free at each table. Miről beszélsz? What? Someone hacked our feed? What do you mean this isn't live? An old clip on repeat? Who would do that? What in the hell is happening here? This is Control. I repeat, this is Control. Please come in. I'm asking you to respond. This is... Ó, ez egy nő. Ez nem fáj volt. Oh, thank God. You really had me worried there. What happened? 6 of us are... dead. Vagy nem. 6 of us are dead. 3-an maradtak életbe. A 9-ből, de ez mi? És miért itt a 9 a bűvösszel? Counting myself, there are only 3 left. How? Where? They were killed. What? I guess you could say I killed them. No, that's not quite right. Not just them. Not just these 6. All of them. All 6 billion. Soon, I will have killed 6 billion people. Te mit szabadítottál erre a világra? Are you there? Respond! Damn it! This is Control! I repeat, this is Control! We have an emergency situation! We have an unconfirmed report of 6 deceased test subjects! Test subject. I'm not your fucking lab rat. Deploy rescue and escort teams to the test site immediately! Nem mindegy, ha nem vennénk részt valami elbaszott pszichológiai játékba. But anyway. Shit. What the hell happened in there? Is that it? Yes. What on earth was that? Any ideas? I get only frowns and shaken heads in response. Only one person showed a reaction other than stunned confusion. 10. Long after the audio ended, he stared at the screen deep in thought. Do you know something, Tenmyoji? Yeah, I think I know what that was. It's probably a transmission from the Mars mission test site. Mars? I'm sorry, what? You mean some kind of space travel? What kind of test site was it? Did you know that the government is developing spaceships with particle annihilation engines? These ships would be able to get humans to Mars a lot faster than old chemical rockets, but they don't want to just send a manned Mars mission off half-cocked. That was the idea behind this test. They built a whole complex on this old Air Force base in Nevada. Nevadában elég sok elbaszott ilyen base van. Nem lehet, hogy annak a raktárába volt bezárva a kláver is? Elfogták és Nevadába vitték. The idea was that it would be a simulation of a manned mission to Mars with a crew of 9 men and women. They'd monitor the whole thing and use that data to plan the real mission. A simulation of a man mission. So what we just listened to was a transmission from that project? Gyenge vagy, mint tankcsapdában a romantika. Basszus. Ezzel most elgondolkodtam.
Tehát mend mission in Nevada. Mission to Mars. Particle annihilation engines. Ez legalább olyan antimatter dolgokkal megy, mint amilyen bombáink vannak az épületbe szétszórva. Yeah. Why is something like that here? Csodában a romantika. No transmission. Mission impossible. Don't know why. We found it in the safe. No explanation. Dollars to donuts, it's got something to do with Zero's plan. You mean we were meant to hear what was on that card? Yeah. It's all very interesting, but how exactly do you know about all this? Mufika. Oh, about the simulated Mars mission? Ja. Yes. I was involved with the project. Mi a fasz? Involved? The intent was to create as accurate a simulation as possible. That meant we'd need to simulate the radio silence we'd experienced during conjunction. What's a conjunction? It means two things in space are close to each other. In this case, we're talking about a superior conjunction, where Mars and Earth are on the exact opposite sides of the Sun. So unless we've got some sort of relay, there'll be a period of time where we won't be able to communicate with each other. What we heard on that card was when the simulated conjunction was scheduled to end. That's when they died. No, we don't know that. They could have died long before that conversation. Oh, wow. Tehát valami küldetés szimulálva kiküldtek 9 embert a Marsra. Vagy 18-at, 9 pasit, 9 nőt. All we know is that's when it was discovered. So 6 of the test subjects died, right? Yeah. Well, do you remember what she said? There was something about how she didn't just kill 6 people. She said 6 billion. Ez az ahhozott valamit a space-ből? What the heck did she mean by that? Just what the hell happened there? Dan frowned and looked down at the floor. We were all silent as he paced slowly back and forth across the room. At last, he stopped, raised his head, and spoke. The truth is that there's a chance a virus escaped from the test site. A virus? Wait, you don't mean... Yeah. Radical 6. Ha! Elszabadult Radical 6. Szóval ez nem fake virus. What? How can that be? I'm just telling you what I know, okay? Nobody's sure how Radical 6 got in there in the first place, but one of the subjects might have been infected when they entered. Or the virus itself might have been an intentional part of the simulation. Még mindig csinálja, nem hiszem el. Hallod? Menj már ki és nézd meg, hogy ott vagyok. The test site deaths became the index case for a pandemic. Az szép. Gyorsan csinál közel egy mentés, mert vajnál.
prevailing wisdom says it got out somehow. And once it was out, it spread pretty quick. All across the planet. And it killed 6 billion people? No, not directly. Best numbers put only a third or so of those deaths as directly caused by Radical 6. The other 4 billion died from the collapse caused by the deaths of that first third. The whole world just fell apart. Well, damn. I have a lot of questions. I don't even know where to start. I don't even know where to start knowing where to start. Lol. Well, no, take that back. Explain that date. Unless I heard this wrong, today the Radical 6 got out was December 31st, 2028. Yeah. But the day I got grabbed by the guy in the gas mask was December 25th, 2028. Me too. Christmas Day. Merry Christmas. I was kidnapped on Christmas too. Merry Christmas to you too. Clover and I were taken 3 days earlier, on the 22nd. Yeah. Then you see what I'm saying, right? That recording was made close to a week after we were all picked up. What the hell is going on here? That thing is from the future. You see, 10 minutes remain until Ambidex game polling closes. All players, please enter your vote. If no vote is recorded before the deadline has passed, any non-voting parties will automatically ally. we're out of time. We need to go back to the warehouse. Istenem. Wait, you haven't answered. Care. I need more than 10 minutes to explain everything. Istenem, megint ez a taktika. Half-assing it is just gonna make you more confused. Now get moving. Te. That's enough. Shut your damn hole or I'm picking betray. Te. Hallod, menj a picsába. Hey, come on now. Fine. Do what you want, but I need to get back to the AP rooms. I'd like to stay with Quark. He seems to be doing all right. I'll stay here with him. Fi can do the voting for our pair. I can trust her. Is that all right with you? Yeah, sure. Well, if you'd be willing to do that, I'd be much obliged. Thanks, Luna. Take good care of him. Of course. I'll make sure everything goes fine. Then gave her one last note, then turned and dashed out of the infirmary. Hozzá már nekem kanyarfúrót, meg indexfolyadékot. Ja, ez kicsit olyan, mint sarokcsiszoló, egyenlő flex és rotációs kapa Robiga. Mi baj? Well, that's that, I guess. We should probably be going to. Yes. We'll just have to wait to hear the rest of what he has to say later. I'd rather just get it all out in the open now, but there's not much we can do. Yeah. Let's get going then. Let's get going then. Nyírjuk ki egymást már, mint játszunk egy játékot. Return to the warehouse to find only Kay. Aye. I explained what had happened with Quark, then glanced around the room. Aha, fűrész meg steal me. Hey, where's Dio? He has gone into his AP room. Already? Indeed. Then he opened the first AB gate, right? Of course. This is bad. I won't be able to talk with him. This is going to limit my choices. You've only got one BP left, don't you? Yeah. Luna's the same. Akkor nektek betrayálni kell? If Vi chooses ally and Dio picks betray, Phi and Luna will be penalized.
I don't have a choice. I'll have to pick Betray. The risk with Ally is just too high. Hey Alice, don't you have one BP too? That's right. But Kay and I will be playing against Quark. And he'll just default to Ally. I guess you don't need to worry about getting penalized then, huh? But what if Alice and Kay choose Betray? You needn't worry. That will not happen. Even though, as you have told me, Quark is recovering, he is still weak. Moreover, he is only a child. To betray an innocent child would be... Yeah, that would be unthinkable. Even if you ignore his age or condition, it's hardly fair to take advantage of someone who can't vote. So you will vote to Ally? Yes. Of course. Well then, shall we go? Yes. Kay and Alice nodded to one another and disappeared into the AB room second from the right. Without saying anything, Fi turned and walked into the room just left of theirs. That left only myself, Clover, and Tan. Do you remember what you said to me when you chose the blue door? Something about how you'd convince me to choose Ally? Seems like now would be the time to let me know how you're going to convince me. Aha. Győzzelek meg, hogy válasz a light? Ajaj. Well, it's not that complicated. I promise you that Clover and I will vote a lie. That's it, pretty much. And you figure I'll believe you because you've only got one BP. Once you've told me that you plan to ally, I won't be able to choose betray. Since if you're telling the truth... You will kill me. Not a bad plan, but it assumes that I've taken killing you off the table. Seems like a risky bet for you. I disagree. Why is that? Clover's BP is 6. If you ally and we betray, then she'd have enough points to escape, right? She could run off through the number 9 door as soon as this round is over. I'd never... That's easy for you to say. But think about it from my perspective. Sure, you might not, but you also might. If I guess wrong, that's a pretty big loss for me. Well, what if Clover tries to seduce you to get what she wants? What? Huh? Ez a legrosszabb chip, amit a játék felhozhat. Sigma és Clover. That's just an example. What I'm trying to say is that once you two are in that room, Clover might try and make some sort of bargain with you. I'm asking what you're going to do if that happens. Are you sure you'll still choose Ally? Seduce me. Hey! What are you staring at, you perv? Oh no. Én esküszöm a falat nézem. Az ajtót, meg a szövegbuborékot, Yami, nem izé. There's no way on earth I'd do anything like that. Ugh, as if. In your dreams, creep. Well, that's that then. Not gonna lie though, I'm a little disappointed. So I can trust you. You're gonna choose Ally. Yeah. You can trust us. Promise. Of course. We promise. We promise we gonna choose a lie. Alright. I guess I'll vote Ally too then. Reméljük. 3 minutes remain until Ambidex's game polling closes. Azt mondom, hogy majd először az online-ra megyünk rá. Nem tudjuk olyannak a csáva, aki hazudna. De ezt nyilván csak akkor fogjuk meglátni, hogyha már benn vagyunk a fülkébe. Well, looks like we don't have much time left. I'm trusting you. I'm trusting you too. Then give us a curt nod, then turn and stroll into the second AB room from the left.
let's get to it. Yeah. Hey, Sigma, I wanted to ask you something. Ettől félek én is. What's up? Could you pick betray for me? Miért? I mean, I could try and, like, tackle you. But you're so big and strong, you'd probably just throw me on the ground and that'd be it. Ezt korábban már mondtad, de nem ilyen hangsúlya, mi a fasz? Yeah, well, So I thought I might as well just ask you really nicely. really nicely. Alice volt a tanárod, vagy mi? Oh, I mean, I'd be happy to, pay you back. If you just pick betray for me, then I'll listen to anything you say. Yes, you will now receive those of Sigma X Clover shipping. Oh, bazd meg. Attól félek én is, hagyjál velük békén. Félek. I'm afraid, father. Anything? Yeah, anything. So think carefully, okay? If you choose ally, you're trusting him with your life. Yeah, if you choose to betray, it's all over. Uh-huh. Are you really, really sure you can trust that old fart? I know, that's not very nice. The only safe choice is to pick betray. But if you choose to lion, we don't. Then I'll have 9 BP. But you don't need to worry about that. I do. Even if I do get 9 BP, I won't just go and open the number 9 door all by myself. Nézzük csak. I mean, Alice wouldn't have 9 points yet, and I can't leave her behind. Please, will you pick betray? 20 seconds remain until Ambidex game. Polling closes. The voting machine was in front of me. I didn't have much time to think. Would I keep my promise to 10 and pick a lie? Or would I betray him for Clover and If you just pick betray for me, then I'll listen to anything you say. Ugye ez elgondolkodtató ajánlat, mert hogyha azt válaszolnám, hogy betray, és kvázi együttértenék Clovernek a tervével, akkor ugye lehet, hogy meghallgatná azt, hogy hey, amúgy ketyós vagyok, és a karakterrel tudunk amúgy időt utazni, vissza tudunk utazni múltból jövőbe, jövőből a múltba. Egyébként meg, ha azt mondom, hogy önlej, akkor lehet, hogy a csaj érzésein átgázolok, ami amúgy most legkevésbé érdekelne, viszont lehet, de csak lehet, hogy a csaj kárára a csávó megbízna bennünk, és lehet, hogy tudnak egy egyességet kötni. Nem szeretnék keremködni, de így... Egyetértek Kacóval. Amúgy az izé is szokott okami. Annál szebb kiejtést nem igazán hallottam még.
Hajzok vizet közben, azért hallgatok. Legalább úgy érzem magam, mint a szivacs. Amikor ugye beszélek, azt így kiszáradok. Azt mondanám, hogy alájoljunk vele. In the end, there was only one possible answer. 3, 2, 1. Aláj. Round 2 of the Ambidex game has been completed. Results will be displayed in the warehouse. Elian. Roppant érdekes. Thank you for your participation. Mi az, hogy but why? Ambidex gates now opening. Megnézzük a Results from táblát. round 2 of the Ambidex game will now be displayed. Áttekerjük egy picit a Please direct táblát, your attention to the results screen. hogy majd így egybe lássuk az eredményeket. Ellájolt velünk a csávó. Nem baszott át minket. Oh god, that's good. Azt mondja, hogy Alice és Kay Allied választott Quark, mivel ki van ütve, automatically allies. Fine Luna betrayelt, és de jó, és betrayelte őket. Ergo életbe maradt Fáj és Luna, de amúgy nem sok kellett hozzá, hogy meghalljanak. Amúgy Alice is 1 ponton volt, ő most 3-on van. Aki a legközelebb áll a halálhoz, az Fáj és Luna, aki nagyjából közel áll 8 ponttal a kiutáshoz. Az Kay, Quark, Clover, illetve Ten. Ha megszerzik a 9 pontot, akkor lehetőségük van kinyitni a karperecükkel a 9-es ajtót és elhagyni a nonari játékot, amit igazából a kiutásért játszunk. Ezt a mutasságot egyedül kérdezed, vagy fogják megkezdeni? Points have been assigned or subtracted accordingly. A lion. Yay! Megbízik bennünk Ten. Please check your bracelet to see your updated bracelet points. Looks like you managed to trust me. Well, it seems like I made the right choice. Only did what I said I would. You really have me out. Thanks. I could say the same thing. Mosolyog. No need for thanks. Imádom Tent, ő tényleg normális reasonable karakter. Hogy mosolyog? Ráfér már, hogy mosolyogjon. The corner of his mouth twitched into a grin. I felt myself smile a little in response. Clover, on the other hand, looked less than pleased. That was a bad choice, Sigma. And after I told you I'd listen to anything you said. Oh well, whatever. She sighed heavily, shot me one last annoyed look, and stalked off. Across the room, Dio and Five were already confronting one another over their own results. You tried to kill me and Luna. Can't say I'm surprised.
Don't give me that. Aha, idióta parom. De jóra mondom. You know exactly what I was doing. I knew you weren't stupid enough to pick ally. You'd defend yourself with betray, just like I would. Wait, where's Luna? In the infirmary, looking after Quark. Is that where Alice went to? Alice? No, she went into one of the AB rooms with Kay. Yes, we did indeed enter together. When the doors opened, however, she left, somewhat unsteadily, in the direction of the cyan door. Unsteadily? Miért ment a Cyandorhoz? Gyerekek, ott a Back Garden van. Azt nem mondd, hogy megfertőződött megint Alice, és elment kinyírni magát. Az meg. Egy ember mínusz. Szerintem. Ne legyen igazam. She left the warehouse? Indeed. Without even checking the results? Correct. There was little reason to check them. Yeah, it's not like Quark was gonna betray you. Indeed. And you two still choose Ally? Man, what a pair of bleeding hearts. If you say so, being mocked for my compassion is a small price to pay for retaining my humanity. Where did Alice run off to? While we were in the AB room, she mentioned being quite tired. Aha, ettől félek én is. Szerintem elkapta a vírust. Basz meg. Perhaps she went to one of the cabins to rest. Hát, nem hiszem, hogy pihen. Oh, well, I guess that would make sense. Enemies rumble filled the warehouse. The ambidex gates have closed. Get a grip on yourself. Hippos. Round 3 of the ambidex game will be the star round. Star keys are required to open the gates. There is no set limit on usage of the star keys. The ambidex gates can be opened as many times as the players wish to open them. Okay, then. We can open the gates as many times as we want. That means the star keys can be used to play the AB game any number of times. If I understood that announcement correctly, that is. Hey, didn't Zero Jr. say something about that? As soon as the gates close, your colors get all shuffled up automatically. Repair and solo assignments hop around a bit too. Yeah, he did. Can you guys all show me your bracelets? I want to see what all colors and groups are this time. Within moments, a series of frists were extended for me to examine. It looks like all the colors are weird. Flower is a cyan pair and Phi is a magenta pair, but Dan's a yellow pair. 3 solos are red, green, and blue. K's red, Dio's green, and you're blue. I'm blue, ba-da-dee-da-dee-da, How are we supposed to group up for chromatic doors? I think they're gonna be white this time. Yes, Dio told me about them. Very interesting. Yeah, they're white, all of them. I had a good look while I was waiting for Sigma to show up down in the warehouse. Megkaphatod. You should have seen them then too, right? Yeah, I did. You're talking about the doors in the floor B warehouse, right? How are the groups going to shake out this time? Fine nodded and began to explain. Option A, Dan and me would form one group. Phi and Dio would form another group. Clover and Kay would form the third. Huh? Wait, you mean there's only one option? Yeah. There's no other way we can group up to make white. Alice, Luna, and Quark aren't here to show us their bracelets, so we don't know for sure what their colors are. But it's pretty clear they'll all be pairs, since none of the pairs here have a partner.
So they will be yellow, magenta and cyan, right? Right. Alright, what now? Got plenty of time until those white doors open. Yeah, well, now it looks like. I'm gonna go find Alice. Of course. I'll come with you then. Clover gave her a shrug and the two of them headed out through the cyan door. Adios amigos muchachos then. Do I really need to say it? The infirmary, right? You're going to check on Quark. Yeah. Okay. He gave me a nod and trotted out through the yellow door. That left only 3 of us, Dio, Kay, and myself. What are you guys going to do? Yeah, I think I'm gonna head over to the lounge and have a drink. Te alkoholista is vagy? Na jó, akkor pattanj és igyál. Vissza ne gyere. Gyilkos. You wanna tag along, Kay? Are you making fun of me? I find it rather hard to drink with this mask on. Ah, right, of course. My bad. Well, I'm out. Later. With a lazy wave of his hand, Dio slouched off toward the magenta door. Oda mentem. It took me a moment to realize Kay was following him. Hey, what is this? You following me? No, you must be mistaken. I hope to investigate floor B further. There are still several rooms I haven't visited. Okay, okay. You don't have to tell me your life story. See ya. Csak én maradtam. And conversations ended as they reached the door and stepped through it. Alright, what should I do? Tonight's that eclipse, remember? What a way to end 2028, huh? Of course. Ne vitatkozzatok, mert nem kaptok kukoricát. Mi a Na, szóval Galuskáról, a kukoricáról, én meg itt teszem a háttérbe a kis muffinomat, mintha mi se történt volna. Amúgy én úgy vagyok vele, hogy ami csak Light Banter, a Light Banter, addig dózó, be my guest. Csak annyit nem szeretnék, hogy sértődés legyen belőle, szóval ha már túléptek egy határt, akkor azt azért léci ne. Én igazából csak annyit kérek. Egyébként meg nyugodtan. Feel home. Közben itt bontogatom a muffinomat. Don't mind me. I need to get the rest of that story out of 10. Akkor számol fogunk menni. The words were scarcely out of my mouth before I set off at a dead ran down the hallway and toward the infirmary. Jó. Szia, Nigel! Pattogatott kukoricát. Mi a helyzet? Hát... Ó, köszi szépen a redeemet. Nagyon kedves vagy. Már iszom is. Tiszta víz van nálam egyébként, szembe polcon hell és kávé. Jó ez a kombó, mi? De egyébként külön-külön vannak, don't worry. Röviden, ugye, szeretnék data analyst lenni. Ez, mintha meséltem volna, hogy szeretnék egy Excel képzésen részt venni, részt is vettem rajta, az ilyen e-learninges cucc. Megcsináltam, és még nem láttam, hogy visszaigazolták-e, hogy megvan a második modulzáró is, de a rendszer alapján egyébként megvan az is. Szóval igazából megcsináltam az Excel tanfolyamon, mert csak a visszaigazolás kell, és utána egy valami szintű visszajelzés, hogy mikor vehetem át a tanúsítványt. Úgyhogy most itt tartunk. Egyébként takarítottam, így napközben meg pihentem, nagyon sok nem volt, sajnos viszont sajnálatomra egy kicsit gyorsan telik, ami valahol jó és valahol rossz is, mert érted, 2 pislogok vége lesz. És most így itt vagyunk.
Még már nem sokat fogom vinni a gémet, csak még megnézem temből mit lehet kipréselni. És meddig bírom a story time-ot. Veled mi Zunájdzsa? Azt én eszem, miközben nézem a vitátokat. Ja, jó, itt vegy le a popcornoz. Halál! Fáradtság! Na miért? Részt vettél te is ebben a videójátékban, vagy mi? Mert ebben amúgy haláljáték van így. Egymást áruljuk el, meg ilyenek. There's nobody here. The room was completely empty. I edged forward and peeked around the partition. There he was. Then. He was standing next to Quark, apparently oblivious to my presence, looking down at something in his hand. A picture? I must have made some small noise because he suddenly looked up, saw me, and hastily shoved the photo back into his pocket. What was that? It was a photo of something, right? Was it yours? Forget it. It's got nothing to do with you. But all of the stuff we had with us when we got grabbed was taken away. Why were you hiding it? Why should I tell all of you about one measly photo? Anyway, where's Luna? I asked her to leave. Van 2 kilométeres tandon, de nincs rá energiám. Ó, szegény. Mindegyik ilyen házi munkával kapcsolatos, vagy inkább hosszú felsorolni. De egyébként ezt megértem. Nekem elég csak körbenézem a szobába. Van még pakolni való, meg egyéb kis dolog ehhez képest. Úgy érzem, mint aki, hát nem tudom, így körbenézek. Látok mindent is. Leginkább káoszt. But you're basically dead, aren't you? Már kimondta a játékra, a szappanopera hasonlatot nagyjából ez folyt az elmúlt 1 órában. Lol. Na jó, hol van gyerek? Döpös. Első szót nem értem egyébként, a szigány lakás, munkastream, mindennel van valami. Ó, basszus, sajnálom. Szóval akkor minden területen is meg vagy lőve, mi? Hát azért... Remélem azért jól megy a sorod nagyjából, vagy ki tudsz lábolni ezekből. Ja, volt. Köszi, már értem. Streamelés megyeget mostanába? I wanted to be alone with Quark for a bit. So, why are you here? Wanted to hear the rest. The rest of what? What the hell are you talking about? I'm talking about the simulated manned mission to Mars. We heard that recording about it. I don't have any idea what you're talking about. I'm getting old. Memory's not what it used to be. Seem to be forgetting a lot of stuff lately. Hey! Nice try, Pa, but you're not getting away with this. Did it this time. You remember something, alright? You remember so much you told me it would take more than 10 minutes to tell it all. You really sure you want to know? Mm-hmm. Maybe I'll tell you and then you'll regret it. Maybe you'll wish you'd kept your fool mouth shut. Valakinek jár a szája folyamatosan és nem... Just think about all the hopes you've got for the future and all the happy memories of your past. What if what I have to tell you makes everything you've ever believed ring hollow, and the whole world just crumbles around you? You sure you want that? Hey, come on. You don't need to trust on me. This isn't a threat. I'm being honest here. Are you really, truly prepared? Well, of course. I never got the chance to say I am. Before I could
Fire exploded into the room, her face a mixture of anxiety and fear. Good. There you are. Did something happen? Alice's. Az arcod mindent elmond. Sejtettem, hogy mi van. Look, just come with me, all right? Halott? She's in the number 2 cabin. Az izébe? A crew quartersbe? Without waiting for a response, Fire spun around and ran back out of the room. Then and I exchanged a quick, confused look, then leapt up and took off after her. Most már nem tudok olvasni. De... Na basszus. The first thing I saw when I stepped through the door was the blossom of red on her chest. It felt as if I'd walked straight into a brick wall. I stopped short, my body refusing to move. Why did this happen? Azt hiszem megyek, mert leugrok a tengerpartra, mielőtt besötétedik. További jogémelést és szép délután arrivederci. Hát köszönöm, hogy itt voltál. Meg köszönöm a nevetést is. Jó pancsolást neked. Aztán szép délután neked is. Vagy szép estét inkább. Szia! Játszó! My force was shaking. Foot taller than the next. My legs began to buckle and I put a hand against the wall to steady myself. As my heart thundered in my chest. Calm down. Calm down. This looks pretty bad, but we don't actually know anything yet. Yeah, that's right. Maybe it's not too late. Maybe we can still save her. Then at last I pressed my finger to her neck and those hopes were dashed. No pulse. Clearly she wasn't breathing either. Her pupils had dilated hideously, making her face seem somehow inhuman. Then I noticed that all the blood must have distracted me, but now I saw that there was a scalpel buried in her chest. Judging by the position of this handle, she had been stabbed through the heart. I felt a sympathetic twinge of pain in my own chest, and my stomach lurched. Bile and hopelessness rose up in my throat. I stood, hands balled tightly into white-knuckled fists, and took a deep breath. Oh, basszus, banánja. All around the room were the rest of the Nonary Games participants, except, of course, for Quark. I wanted to ask which one of them had killed her, even if it had been one of them, though there was no way we'd answer. All I could do was stare at each other. All I could do was stare at each one of them in turn, asking myself, is this person a murderer? The looks they traded with one another suggested that I wasn't the only person wondering if they were standing next to a killer. An unsettling silence filled the room. Clover was the first to speak. Who did this? Nem tudom, de az ő arca se teljesen normális, vagy én nem tudom, eléggé ilyen fura. Say something! Answer me! Please, Clover, calm down. We don't even know if she was killed. Then what happened? An accident? You think a scalpel just dropped from the ceiling and stabbed her? Tengerpart egyeseknek, de jól megy. Nem baj. Ment. Nem tudom, mint a pohár viszkit, azt jó van az úgy. Ah, yes.
Gato calculated it well. The blood came and left. Igen. Egyébként megértem. Megértem, igen, mert sejthető volt, hogy itt lesz valami. Fú. Azok a megérzések mi? Olyat illetően. Ez ahogy van, amúgy kibaszottul szomorú. Most viszont régebben itt halt meg a Luna is. Ő most viszont él, tehát hoppátka, valami megint csak változott az időbe. Cool it, kid. You did it, didn't you? You nuts? Then who did it? Who killed her? Clover, even if we assume that she was murdered, that doesn't necessarily mean the killer was one of us, does it? Wait a minute. You went into the AB room with Alice during the last round, didn't you? Something happened in there, didn't it? No, nothing happened. Don't lie to me! There's no way Alice would just run off like that! She wouldn't leave me! Something happened! If she was going to leave, she'd tell me! She... Hey, Clover, don't you think just assuming Alice was murdered is jumping the gun a little bit? How can you look at her and say that? Scalpels don't just stab people all by themselves! Oh, I see. I see. I get it now. You're all in on it, aren't you? It wasn't just one killer. It was 6! No wonder you're so anxious to say this wasn't a murder. Clover, please, just settle down. Fine. Show me some proof then. Prove to me in 10 seconds that you didn't murder my friend, or I'm going to kill every last one of you bastards! Úristen, na! Ezek mindjárt felszúr minket. Ez a valódi arca amúgy. Vagy hát, mondjuk azt, hogy inkább nem annyira stabil személyiségileg ő. You're all going to die just like she did! Hey, hold on a minute. 9, 8, 7, Clover, 6, 5, 4, Clover! 3, 2, 1. To be continued. What the... Te, kérdőjeles ending. Na. Wow. Wow. Akkor nézzük meg a másik részét. Viszont akkor arra megyünk, hogy betray. Hey, Sigma, I wanted to ask you something. Could you pick betray for me? Ezt picit átugrom. Gyakorlatilag azt mondja, hogy mindent itt meghallgat. Megnézzük, hogy ugyanaz lesz az ending. Jól van. Ne könyörögjél már, Léci. Nézzük, mi a döntés. Betray-eljük akkor a tent. Szerintem ez rosszabb lesz. Bocsika, picit gyorsítok. A képernyőig kell eljutnunk, ahol mutatják az eredményt. Please
Alice itt még életben van. Ó, lájolt. Ez 2. Points have been assigned or Clover megnyerte a nonary game-en. please Ez egy változás. So, that's how it is, huh? Promises are made to be broken, I see. Sorry. I just couldn't bring myself to trust you. I could have chosen betray and killed you. That was a possibility. Yeah. After all, you did choose betray in the last round. That was a I was a completely different situation. well, in any event, your idiotic paranoia has given Clover 9 BP. Hát addig lesz a játék. Your idiotic paranoia has given Clover 9 VP. How do you intend to deal with that? Don't worry. Should never try and open the... Really? Then what's that? Huh? Look, I believe she's standing in front of the number 9 door right now. What the hell? No way. Oh well. Ez egy bad ending lesz, úgy érzem. Agresszív kismacskaöltés, és nem, ez egyáltalán nem kompromitáló, mivel nem a lányra mondta, hogy macska, hanem a viselkedés formájára. She opened it. Shit! Clover, what the hell are you doing? Sorry, Alice gave me an order though. Clover, you have to get out of here and call for help. My BP's down to 1. I'll have to play the AB game at least 3 more times in order to get to 9. If someone beats me to it, then we'll be trapped here forever. That can't happen. Értem, tehát ez egy bad ending. I'm giving you an order as your commanding officer. Escape. How about the promise you made me? Promise? You said you'd listen to anything I said. So, I am, aren't I? I can sure hear you well enough. Every little word is reaching my ears, isn't it? You. What? Were you thinking of something gross? You're a perv. Hey, come on now. the number 9 door has been opened. It will remain open for 9 seconds. Anyway, I did what I promised, so I'll be heading off now. Clover! Clover! You're not getting out of here. They all leapt toward Clover with a roar, but she danced quickly aside, dodging his punch with ease. Bye, guys. With the last carry-free green, she left through the number 9 door. Ne bassza meg, bad ending. Vagy én nem tudom. Kínos. The number 9 door has closed. This ends the nonary game. Thank you for your participation. As the game is over, all doors other than the number 9 door have been unlocked. Escape is not possible. Please enjoy your stay. Lol. Like, She's gone. Shit. all we can do is now to wait for her to go for help. Help, huh? Let's hope there's still someone who can. What's that supposed to mean? Then say nothing, just shuffled off through the yellow door and out of the room. A cold silence descended over the rest of us. It was a silence that promised to remain for a very long time. Game over. Ki hitte volna, hogy bad ending.
Ilyenkor előről kezdi, mert rosszul léptem vissza. És persze csak itt tudok váltani, ugye egérre. Ilyenkor a menü is elérhetetlen. Na, az anyádat. Flowcharts. Megnézhetnénk még ezt a branchet, mert van actually a laboratóriumban még antiviral. Változott itt az időség. All right, please pay attention, everyone. És itt van Alice. You need to hear this. The Atom has finished scanning Alice. What did it say? Her results are identical to Quark's. She has also been infected with Radical 6. One on our way back, Phi had gone off to retrieve the rest of the participants. 7 sets of 5 ident as Luna spoke. Oh no! What's going to happen to her? Well, like I said before, there's only one way to cure Radical 6. There's a special antiviral treatment. Do you know what immunoglobulin is? Immunogoblin? It's another name for antibodies. Some people have antibodies that can fight off Radical 6. Those antibodies are the basis for Excelavir. Wait, what about those spots in the treatment center? Can't you just dig them in those? Right. I thought of that too. So I went and took a closer look at them. Unfortunately... They can cure it? Correct. They can suppress the symptoms for a while, but they can't kill the virus itself. The only way we can help Alice and Quark is if we can find some Excelavir. But the pods will keep them from getting any worse, right? Yes. Well, then what are we waiting for? One of you, grab Alice. We're going to the treatment center. As he spoke, Dan moved over to Quark and lifted his small unconscious body off the bed. Quark shifted slightly as Dan moved him, and something fell out of his bucket with a soft clink. I bent down slowly and picked it up. Is this medicine? What? Well, what is it? Hold on. There's a name on the label here. Excelavir. Excelavir! You found it, Sigma! That's the one thing that can cure Radical 6. Why did Quark have it? Perhaps he found it earlier. Earlier We when? explored the laboratory. It was on the other side of the red door. I happened to notice Quark putting something in his pocket. He did. Whether or not that was his intention is unclear. I did not have the opportunity to ask. It didn't feel appropriate to go digging around in his pockets for it after that. And to be honest, it had also slipped my mind. We were rather preoccupied with getting him to the infirmary as quickly as possible. Who cares about the details? We have it. Hurry up and give it to him, Luna. Hey, hold on a minute. What about Alice? Does it really matter if she goes first or not? I'm sorry, but I don't think we can do that. What? There's only enough here for one person. The only way we have to administer this is with the injection gun, and the way it functions. It uses a whole bottle each time you pull the trigger. In other words, we can't split the dose in two or something. Right. While we all stood stunned, Phi moved. Stepping over to Quark, she quickly ran her hands through his clothes, then stepped back with a frown and a small shake of her head. Nothing. That one bottle was it. Do you think there might be some more back in the laboratory? No, unfortunately not. No. Oh, God. Just enough medicine for one dose. Only one person can be saved. Who should we give it to? Alice or Quark? What the hell is this? There's no way we're only going to save one of them. What are we going to do? Do I have to spell it out? We're going to save them both. How? That's, I needed to calm down, think. There had to be some way to save both of them. It was there, I knew it.
De úgy tűnik, hogy nem most van meg a válasz. Picsába. Pedig amúgy jó lett volna. Kicsit nehéz így a game. Na jó van, gyerekek. Kemény, hogy majdnem 5 órát lehúztunk most. Én azt mondanám, hogy nagyon lassan le fogunk állni a streammel. Előtte persze egy kis menetrend, mire kell számítani. Nos, ugyebár a héten már csak 2 stream lesz. Holnap Okami lesz veletek, LMV2 The Final Draft-et fog játszani este 8-tól, illetve Kabó fog szórakoztatni titeket szombaton este 5-től. A debütet illetően én nagyon-nagyon örülnék, hogy azt tudnám mondani, hogy már fixen megvan, hogy melyik dátum lesz, és hogy így fixen jövő héten lesz-e. Aki esetleg szemfüles volt, az hatott egy olyat, hogy esetleg június 24-én vagy 28-án fogom tartani a debütömet. Még egyik sem tisztázott, hogy jó lesz-e, mert egyrészt még a csapat többi tagjával is megy az egyeztetés, hogy esetleg melyik lenne nekik jó. Ugye azért ez nagy esemény. Illetve én hozzátettem azt is, hogy nem tudom garantálni, hogy aztán végül tényleg ebben a hónapban lesz-e, és ezt nem azért, mert veletek szeretnék kitolni vagy elodázni a debütöt. Egyszerűen megy a felkészülésre, meg a lehetőségek feltárása is, mert egyébként, ha már életem első debütje lesz, akkor azt mondanám, hogy legyen jó, nem? Én legalábbis ezt mondanám. Tehát nagyon sajnálom, hogy pontosabbat továbbra se tudok mondani, de már van 2 lehetséges dátum. Kérlek, hogy az után tervet az eddigiek alapján figyeljétek és tartsátok szemmel. Aztán egyébként megnéznék egy raid lehetőséget. Nem biztos, hogy fogok raidelni, csak megnézném a lehetőségét. Egy fél pillanat. Amúgy csátan, amúgy gyakorolni. Úgy látom, hogy Csuszka az fenn van most. Azon kívül nem látok nagyon olyat, aki még streamen, ha? Szóval ez egy vicces dolog lesz. Azon nem megpróbálkoznék a raid-del. Már csak azért is, hogy érezze a törődést. Azt, hogy mi sül ki belőle, azt már nem tudom. Főleg, hogy életem második raidje lesz, úristen. Én ehhez tényleg nom vagyok. Na, első körbe kisbetűvel írja a nevét. Jó van. Én és a setup mi? Na, jól van, gyerekek. Főleg, hogyha beállítom párjel le, hogy raid, akkor meg kell, hogy jelenjen. Úgyhogy ez lesz a raid üzenet. Legyetek résen, adjátok át üdvözletemet. Sziasztok!